Sebestyén Balázssal, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. 6 óra múlt, pontosan 10 perccel. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Itt vagyunk újra. Hello, Feri, hello, Jani. Hello. Hát jó reggelt. Drága hallgatók, szakadó esőben. Ha valaki még nem lenne kint. Olyan vagy, mint a nejem. A szakadó eső. Hát azért ez nem szakad. Hát nem esik. Hát nálunk nagyon szakad. Én olyan ablaktörlővel jöttem, hogy fúra kellett törölnem az ablakot. Hát én Móni szokott ilyeneket tolni mindig. Hát most mit csinálják, a szakad? Hát milyen idő van kint? Hát szakadó, hát a fú, hát csúha. A villámok. Érted? Hát figyelj, ne is menj. Hát szakad az eső tényleg. Esik. De mi a szakad akkor? Hát, hogy nem bírsz benne autózni. Igen, amikor csak... Nem, hát autóban mindenhol tudsz menni. De itt annyira szakad, hogy beleütközöl a függőleges vízcsíkokat látsz. Ja, ja. Jó, akkor esik, így mondom. Egyébként tök mindegy, az a lényeg, hogy van valami csapadék. Úgyhogy, ha valaki most készül, nyilván sokan készülődnek, azok erre számítsanak, hogy már most nagyon sok autó van az úton. Sokkal több, mint amennyi ilyenkor 6 órakor lenni szokott. Esőkabátnak használjuk, hajrá. Igen, és jönnek ki a lassan menő, nem indul el, zöld van, úgyhogy gyerekek, épp hogy csak ide értem. És az egész országban esik, úgyhogy hajrá. Igen, szakad. Mindenhol? Szakad. De holnap után már jobb idő lesz. Most mi lesz vissza? Úgy, a tavasz, a hétvégi tavasz? Hát, én már nem tudom, azt mondják, hogy most ebben a hónapban például már hó nem várható. Hát. Baj, márciusban az ja, igen, igen. Március 15. Ne adj Isten, szerintem lecsengett ez a dolog, vagy nem tudom, legalábbis azt hiszem, hogy ennek így most már itt szépen vége van, vagy majd tényleg áprilisban, vagy márciusban, mint tavaly, átülünk egy másik autóba. Ah, igen, kicsit átrendeződtek az évszakok, a tél közepén van egy pár nap tavasz, aztán jön vissza, de minden ja, is, persze, nem? Kopjon hát a téli gumi. Kapjuk az SMS-t, átülünk majd egy másik autóba, tudjuk. Most már tudjuk, mi a dolgunk. Tavaly óta, bár én nem voltam pont itthon, de... Megígérték, hogy nem küldenek már ilyet. Nem lesz? Aha. Miért? Hát, mert rájöttek talán, hogy annyira nem segített. Tehát, hogy ezt magadtól is kitalálod, nem? Hogyha ott látod, hogy a szomszéd autó pöfög még, a tiéd meg már nem pöfög, mert nincs benne benyakor. Szerintem az üzenettel nem volt baj, sőt, az egy nagyon jó dolog. Tehát az egy jó dolog volt, hogy nem az, tehát, hogy éreztették, hogy magával a tartalommal volt. Tehát azt mondja, hogy tudjuk, hogy bajban van, mit tudom én, segítünk, és dolgozunk azon, hogy kiusson, tartson ki, szerezzen melege. Valamit küld, az nem baj, az tök jó, szerintem. Tehát az ilyen szinten az egy jól működő dolog volt, hogy ők akkor ott tavaly küldtek SMS-t. A tartalom, ugye? Tehát ez a üljön át egy másik, hát köszönjük. Jövünk, ez... segítünk, üljön át. Igen. Most már könnyebb lesz, mert hogy tavaly meg nem is nagyon tudtad hova tenni. Én éppen akkor nem voltam úton, csak megkaptam az SMS-t, és nem nagyon tudtam értelmezni. Mert hogyha az elejére oda akartak volna, hogy amennyiben úton van, vagy amennyi. Tehát, hogy ma fura volt az egész. Te otthon kaptad meg? Igen. Igen. És akkor kimentél az utcára, hogy átülj egy másik autóval? Nem értettem. Nem tudtam értelmezni a dolgot. Jó volt az, nem volt az a semmi. De idén már fogom tudni. Most már tisztában. Csak ne legyen. Inkább ne legyen. Hát nem. Nem. Na, mi újság van? Mi történt hétvégén? Gyerekek! Hát na. Sorozatban a második, egyébként pedig a harmadik. Aranyérem hurka kolbászban. Tényleg? Túl kevér? Kicsit túl voltunk kevén is, mindenen túl voltunk. Szombat délutána már többen túl voltak mindenen, ami lehetett. A gyerekek akkora móka volt, akkora buli, ez most már szerintem a 8., és ez olyan fesztivál, ez a Böllér találkozó, ami így magából építkezett. Kitalált a pár helyi ember, és nem szedtek rá össze rettenetes pénzt, hanem így elkezdték építeni, és most jutott el oda szerintem a kis turkevei fesztivál, hogy ilyen nagyra nőttek ki magát, hogy már több ezeres látogató tömeg volt, és hát ilyenkor az ilyen vidéki, hogy is mondjam, kicsit odaverős mókákon mindig van egy-két ember, aki nyilván eldobja a láncot. Itt is láttunk már délután folyamán egy-két olyan arcot, aki kicsit furcsán kóvágott. Leadták a forgalmit néhányan? Le, megpihentek itt-ott, de mindenki a helyzet magaslatán volt, ha kellett, mentettek. Volt egy csávó, akit a barátai próbáltak meg betenni egy autóba. Egyébként a fiatal ember békésen a tizenvalahány fokban, nagyon jó idő volt, picit megpihent a füvön. Jó levegőn vagy friss levegőn vagy, mindenki, aki arra járt, így megnézte, külsérelmi nyomok nincsenek rajta, hát nincs neki baja. Majd jöttek az ő barátai, megmentünk Laci felkiáltással, és próbálták betenni az autóba, ennek következtében mind az autó lökhárítója, mind az egyébként eddig teljesen normális fiatalember feje. Igen, ment tele külsérelmi nyomokkal. Igen, tehát akinek eddig semmi baja nem volt, az ebben a pillanatban szerencsétlen vérző fejjel ült be az autóba, pedig csak aludni akar, de hát nem ez a lényeg, mert nyilván egy ekkora buliban már van ilyen is. Nagy számok törvénye alapján. Ennyi. A lényeg az, hogy most már zsinórban ez a második év, hogy nyerünk. Hogy áll hozzátok? Kolbászban és hurkában köszönjük Sanyi és Tibi Böllér,
a ti szakértelmetek nélkül semmi. A recepten változtattak a tavén nyerő recepten? Semmi? Há, nem, ugyanaz? Nem. Szerintem ők 30 éve ugyanúgy csinálják, mert hogy ez jó. Hát most mi a francnak? Mi a francnak változtassunk, hogy még egyet jövőre. És ugyanazokat az embereket kenték meg, mint tavaly? Nem, azt én csinálom. Azt én nagyon vicces volt. Szevasztok! Mert visszahallottam a tavalyi után is, hogy biztos volt egy kis mutyi, úgyhogy most csináltam egy olyan fotót a zsűri elnökével, ahogy egy tízest így átadok neki. Ah. Mondom, gyerekek, legalább legyen meg képen. Tízből megvehető? Hát az jó. Az egész baráti. Hát figyelj, PR szempontból jó, ha nyertek, mert az abszolút jó promózható, nem? De nem is tudják, hogy mi, én ott vagyok. Hát most ez nem, nyilván nem, az a típus vagy, igen. Aki nem lopsz ki a tömegből. Na, ha mondjuk ezt rám mondanád. Fizikailag sem, lelkileg, igen. Nem igaz, mert 3 évvel ezelőtt például... Rákóczi van, fordulj balra. Igen, ő az ott. Például akkor nem nyertünk. Na, akkor ez most mi, az egy altatás volt? Nem, az egy ilyen, nem neveztetek. Igen, igen, akkor nem volt... Mondjuk ez igaz. Nem jutottatok el a nevezésig. Tehát akkor az volt, hogy... Attila, annyira szétestetek, hogy nem tudtatok benevezni. És mondták, hogy Ferikém, hát megnyeretném valahogy, csak basszus, hát ha be se nevezel... Igen, legalább adjatok. Attila, részegedjetek le, amíg a nevezést tart. Hallott, Feri? És ez a híres neves kolbász gőzölökünk most az asztalon? Igen, abból hoztam nektek az első helyezettből. Tegnap éjszaka még, ahogy hazaértünk, megsütöttem. Nagyon, azt jól tettem. A kolbászból is, meg a hurkából. Na, arra rámegyünk. Ennyi. Arany, érted. Megnézzük, hogy mi a helyzet. Na, kíváncsi vagyok rá, zsűrizétek ti is. Úgyhogy még jövőre meg kell valahogy nyerni, akkor majd több pénzt viszünk, és ha valahogy megnyerjük, mert akkor örök bajnok vagy 3 év egymás után. Nem, az úgy szokott lenni, ugye? Ha 3-szor nyersz. Van ilyen? Nem tudom, nem vagyok nagy jó. Hát a Vándor kupa is olyan. Hát, ha nem viszitek vissza. Igen, ja, tényleg. De még Vándorkupa itt nincsen, egy szép plakettet kaptunk, mint tavaly. Na most azt tervezem, hogy jövőre még megnyerem, vagy megnyerjük, jobban mondva, és akkor egy ilyen, nem tudom, örökös bajnoki címet szerzünk. Hát akkor már négyet behoztok, az már akkor... Az kemény. Akkor az már jó, igen. Ugyan nagyon-nagyon nagy móka volt, Lothár Mária koncerttel délután. Feketével vagy nélkül? Nem vitte, nem vitte magával. Igen, én nagyon szorítottam, szerintem abból lehetne jó hapni műsor csinálni, nem Fekete Lacival együtt. Ez egy legendás duó lehet. Kicsit meg kell volna erősíteni a színpadot Lackó miatt, de jó lenne, nem egyedül jött. Igen, Lackó nem kis darab, tegnap egy pillanatra belenéztem az éneklős műsorba, nem kis darab Lackó. Szóval, hogy nem esett össze az utóbbi 1-2 évben, úgy nem. A kontrasztok elég erőteljesek. Igen. Fú, látványos kis csapat. Nagyon komolyak, igen. Ki esett ki tegnap? Mondom, neked a Kárász Robiék. Hála is nagyon, hogy Dekár. Énekelni nem hallottam. Mondanám, hogy sajnálom, de miért hazudják, nem? Végig csíptem el. Nem nézem ezt a műsort. Szeretem egyébként, nem azért nem nézem, mert nem jó, mert vidám, szórakoztató műsor, csak nem... Mert csak a dalt néztek. Én a Szonyát sajnálom. Azt végképp nem. Nem, nagyon keveset tévézünk, tehát csak sorozatok szinte nem, valahogy nem kötnek most ezek le. De emellett mondom, hogy az egy szórakoztató műsor. Mármint a TV2. És a dalban mi volt, akkor már kerüljek képbe. Én megmondom őszintén, a dalt azt nem nézem. Most nem néztem egyáltalán, mert hogy már ugyanazokat a dalokat kell hallgatnom, amiket eddig, úgyhogy már így sokat. Igen, most nem annyira. A műsornak pont ez a hibá. Hát nem tudsz mit csinálni vele, mert ezzel a dallal jelentkezel nyilván, de hogy 3-szor meghallgatod ugyanazt a kótát. Nem. Úgyhogy... Hát, még megvártam Báj Alexe, felkonfiátot, nem változott, azt gondolom, semmi. Maradt szakmailag. És akkor nincs erős fejlődés az Alex konfiánál? Igen, ott nem tudom még mindig eldönteni, hogy direkt csinálja, vagy pedig, véletlenül, vagy tényleg ennyi van benne, de hogy egyébként így. Na, hogy kb. Addig néztem. Azért, mert az élőadásban nem akar kiteljesedni, mert aztán netesben ott teljesedik ki. A Kálai Sanders jutott be tegnap, a Hernádi Jucinak a lánya, akinek a zenekar nevét nem tudnám sem megerősíteni, sem megcáfolni. A Honeybeast. Honeybeast, köszönöm szépen, akkor az éneklés. De nagyon vágott te ezeket, figyelj. Nagyon, mert a Honeybeast az tetszik. Ez egy eredeti. Jó. Eredeti szín a palettán, de hát mivel eléggé szövegcentrikus, én nem hiszem, hogy olyan sok keresni valójuk lenne. Akkor majd Dániában, de hogy egyébként jók. Akkor az éneklős fiúk, akik csak énekelnek, öten. Új, de buta vagyok. Na, a kapella. Az a kapella zenekar, igen, meg az a szomorú szemű mély hangú srác, kék szemmel. A szomorú szemű mély hangú? Ez jó, nem tudom ki, de ez jó. Tudod, a Voice, ő nyerte meg a Voice-t. Aha, aha. És na, akkor ő van bent.
Így, ez a négyes, a szombati négyest azt nem tudom, mert akkor nekem felmentésem volt tévénézésből. Azt nem csinálom. Tényleg is az étterem megnyitottok, hogy sikerül? Jaj, de drága vagy most, hogy én kérdezed. Hát megnyitó még nem volt. Az most lesz majd, nem? Az majd most lesz csütörtökön, de csináltunk. De nyitva hajtátok az ajtót már. De nyitva, aki arra jár, beugrik. A péntek az zseniális volt, Valentin napi menüvel vártunk mindenkit, kicsit csülök, tudod azért, hogy legyen rajta, nem volt férfi meg női tál, úgyhogy kétszer fordult a kocsma, az ugye azt jelenti, hogy kicserélődött a közönség. Nagyon jó. Nagyon jó volt. Akkor örültél te is, meg a féltestvéreid is. A féltestvéreim inkább örültek, mert én nekem ugye más dolgom volt, én sajnos nem tudtam ott lenni, mert ez a turkevei büllér találkozó, ez már éve be van írva mindig a naptáramba, úgyhogy én nem tudtam ott lenni, de nagyon-nagyon. Azt a fotót egyébként a Ferinek a Facebook oldalán mindenkinek ajánlom a kedves figyelmébe, mintha össze lennének stylingolva, mintha nem az lett volna a szempont, hogy értsenek hozzá, hanem hogy mindenki higgyen róluk, hogy ők valamilyen szinten szegről végről, de rokonok. Ugyanaz a 340 fölötti fekete, sármosan őszülő, borostás, kicsit olaszba stylingolt fiatalember. Látható a képen? De így ránéztem, és aztán mondom, hogy Feri. Itt valaki közös. Hittem, én úgy tudtam, sok, hogy nővéred van. De hogy érted? Igen, nem két bátyám, vagy két öcsém. Figyelj, egy az egybe. Egy az egyben. Hát egyben nem hasonlítunk, ők értenek hozzá. Tehát, meg ilyen az álszerénység. Nem álszerénység, de hát az egy éttermet csinálni, az más dolog, mint mondjuk főzni 5 embernek, vagy 10-nek, vagy 20-nak, az ez egy másik dolog, azt ők viszik azt a részét, én meg majd elkorhelykedem a helyszínen. Te a PR? Én vagyok, igen. A PR? Nem, a PIA és a PR. A PIA és a PIA és a PIA és a PR. És a mesteremberek vegzálása. Hát az abban nagyon jó vagyok. Ja, ugye múlt héten meséltem róla, hogy a tapétaférremet olyat kaptam, mikor bementem, mert ugye itt elmeséltem. Hát ez mondom, gyerekek, ha egyenes lett volna a tapéta, csak dicsérlek. Így elmondtam, hogy nagyon szeretlek benneteket, de az a tapéta az félrement. Örültek aztán később állítólag. Ezt már nem vártam meg. És hány disznó hullott el hétvégén? Sok? 27 csapat volt. 27 disznó? Az 27 jószág, igen. 27 halott jószág, amiből mind bődületes finomságok készültek, úgyhogy szét is rabolták. Megint voltak külföldi vendégek, mert tavaly eddig a legmesszebb... Nem lehet, hogy csak már annyit borítottak, hogy ja, nem értettétek a nyelvet, amit beszél. Nem. Határozottan angol nyelvet véltünk kihallani többen is. Ugye? Na látod, az már is az. Úgyhogy voltak most angolok voltak, vagy írek. Talán ott valaki azt mondta, hogy ők írek, de ez lehet, hogy valami egész másra vonatkozott, a whiskyre. Lehet, hogy azt fogyasztották. Ja, hát és tudod, a szokásos házi pálinka ízékommandó van, tehát ott ilyen helyen nem tudsz inni, meg nem is kívánsz viszkit, ott mindenkinek a világ legjobb házi pálinkája. Hát ott viszkit inni fura, igen, ott, és ott mindenkivel innod kell. És mindenki jó, szerinte. És nincs is annál, mint amikor pálinkát elkezdett keverni. Az be tud vágni. Hát a jó pálinkában nincs baj. Jó pálinkában nincs baj, igen, de azért becsúszik egy-egy rosszabb. Hát kicsit belekevered ezt azt. Volt olyan is. Jók ezek az rendezvények, amikor az ember kicsit úgy magányosnak érzi magát, meg elveszve a világban, akkor oda néz, kiderül, hogy van majd 5000 barátja. Mindenki szeret. Én bírtam. Volt nagy, hosszú, 3 méteres kolbászt töltöttek, volt minden. Ilyen különlegességek. De lefeledkeztek? Elfelejtették elvágni, ez sok a gyerekek világrekord. Nem, belealudtak, tudod. Csak már megtekerték a töldőm. Nem alszunk ilyen helyen. Kicsit hosszabbra sikerült. A csapat összesen aludt, 5-en voltunk, szerintem nettó 9 órát, de ugye mindenki beleszámolod akkor is. Na és a pénteki meccsünket behúztuk? Nem tudtam képzelni. Nem tudtál játszani? Nem, föl kellett adnom a meccset. Azt. Föl kellett adnom, úgyhogy nem gyógyul a kezem, úgyhogy nem. 3 gém után, vagy 4 gém után. Kell edzened magadat. Tessék, búzájából a kezemet is felhozni, igen, nem tudtam játszani. Azt hittem, hogy azt a csávót hátra tett kézzel is meg. Egyszer tudtam, feladtam. Nem tudtam, mit csinálni, annyi vérzett is, meg ott már ott jött ki a hús, és akkor mondta, hogy ez nem annyira szerencsés. De mi nem ő adta fel, lojalitásból. Az kellett volna. Jó, akkor feladom. Szerintem az a korrekt. Látom, nem egyelőtt a másik sérül. Esélyek, bocs, akkor feladom én. Igen. Igen, sajnos. És elég nehezen is gyógyul, úgyhogy egyelőre sajnos kényszerpihenőn vagyok ezen a héten, úgyhogy nem tudok játszani, gyerekek. Szörnyű. És a szakorvosod mit mondott? Szakorvosom visszavonulást, fizikai edzést adik, erőgépeket és erőléti edzéseket javasol. Csak bemutató tornákat. Igen, csak nagyon jó pénzes bemutató tornákat tudok vállalni. Ütőt most nem tudok még egy-két napig fogni, sajnos, mert nem. Nincs túl jó állapotban a kezem. De egy hét meggyógyul, és akkor... És akkor vége van mindenkinek. Visszatérek a kis elutazásomról, és akkor utána oda pirítok. A sós tenger víz állítólag segít. Igen. Aha.
ilyen sebekre. Így van, meg az a tájföldi koktélok. Ah, igen. Én sok, tudom. Sok margaréta koktél, igen, igen. Egy kis masszírozás és a sóstenger, gyerekek. Ez minden problémát megold. Két ember gyalogol az M5-ös autópályán Szeged felé. A 24-es és a 26-os kilométer akkor között. Marha sokat kell gyalogolniuk Szegedig. De hogy tényleg mit csinálnak egy autópályán, nem? És elütöd őket, akkor még ők vannak majd felháborodva. Vagy ők lesznek felháborodva. De a 20 éles ez a bicikli út. Igen. Balázs, a gyerkőz nyert a farsangon, majd még nem volt, kérdezi Pimaszúr. Jó a kérdés. Nem volt igazából eredményhirdetés. Tehát ez egy olyan humános óvoda, ahol effektíve nem emelnek ki egyet. Bár, hogy is forszíroztam. Szóltál, ha nem nyersz, akkor más se nyerhet. Igen. Mondtam, hogy vagy helyzet, akkor nem. Vagy válasszák meg most a Benit, vagy nem. Egyszer nem hirdetetnek eredményt. De nem vagyok egy nagyon humánus óvoda, tehát itt nincs, hogy egy valakit kiemelnek, hanem itt mindenki nyer, aki beöltözik, és mindenki nagyon szép, és mindenki nagyon ügyes, úgyhogy nem volt. Ez a régi rivalizálós, farsangi, szülőverekedős, tanárfenyegetős. Rivalizálós, ez elmaradt sajnos. De élvezte, siker volt? Nagyon-nagyon-nagyon élvezte. Cowboy volt, van, aki Tini Ninja volt, van, aki királylány volt. Ő cowboy. Kalóz. Nem, cowboy a kis társa volt. Ezt nem fog működni. Láttam benne még két kalózt. Közdát gyorsan, cowboyja. Fél, nagyon durva a kalóz jelmez. Belebújsz, így ököllel egy kis kézbe. Van egy kis kampó kezeten, és le tudod ragasztani a fél szemedet. Van a Viki mutatta a fotót. Nagyon jó. Zseniálisan nézett ki. Nagyon jó, igen, úgyhogy... És egyedül volt kalóz? Egyedül volt kalóz, van, amiből több volt, igen, de kalóz egyedül volt. Gondolom pókemberből volt, mint egy öt. Azt hiszem, igen, valamelyik ilyen IMS-hős figurából, vagy ilyen fantasy képregény figurából több volt. De királylány is talán volt kettő... az jó, az oké. Az helyes, hát a csajoknak szűkebb a mozgástér, igen, mert ők azért ugye nem tudnak. De Benny a kalózzal abszolút. És mesztelen láncra fűzött rabból is elég sok volt, mert Balázs levetköztette a konkurenciát, hogy a Bennynek legyen háttér táncka. Igen, illetve nagyon sok szülő rekedt a folyosor, nem jutott be a biztonsági ajtónak köszönhetően, amit sikerült rátennem a reteszt, így hát nem tudtak bejönni, és egyben nem tudtak pontozni se, viszont én egyedül pontozó bíróként eldöntöttem ezt a mérkőzést. Úgyhogy jó volt, lezajlott ez a kis farsangos történet. Ebben a formában, és akkor utána nagy evésivás, kekszek, meg mit tudom én, tudod akkor nagy kis tánci. Kis tánc van, annyira cukik, meg annyira helyesek, úgyhogy jól sikerült. De sajnos nem volt éremosztás. Nem baj, majd jövőre. Jeleztem is a szülői munkaközösségnek, hogy igen. Hogy erről egy külön napi rendi pontban meg szeretnél emlékezni. A legközelebbi szülői értekezeten szeretné felszólalni. Ja, kedves! Egybe gyűltek. Egy 6 perces speechben elmondani, hogy senki ne gondolja, hogy a farsang a gyerekekről szól. A farsang a felnőttekről. Mellett nem mehetünk el szó nélkül. A felnőttekről és a nyerésről szól. Tehát szeretném ezt a fejben tisztázni majd jövőre. És az igazi spiller akkor, vagy hogyha csak arra mész be, ugye ez nyilván tesen nagyon jársz a szülői értekezletre, inkább Viki csinálja ezeket szokott, a dolgokat, igen. Így is van, ez helyes és rendjén való. Csak erre bemennél a következő szülőire, napi rend előtti felszólás, lecseszné mindenkit, kiosztanád az igét, mint egy 5 percben, és utána aztán folytathatják viszontlátást. Köszönöm szépen, kezdjük sokan. Igen. A farsangról szeretnék néhány szót mondani. A farsangról. És igen. Percekig ülnének itt szótlanul maguk elé meredve. Hát miféle világ ez, ahol nincs pontozás? Ahol nem nyerhetünk? Hát mennyit készültünk? Ne, nyilván tudtam, hogy ilyen lesz, meg jobb is ez így. Most tökre várják, tudod, most valaki azt mondja, te vagy a legjobb. 20 gyerek ott frusztrálódik, megnyeri, nem? Szerintem ez így. Ez tanulják így meg, hogy versenyhelyzet van. Az is igaz. Hisz már 4 évesek. Ne később szembesüljenek vele. A rohadt életben. Hát mikor, ha nem most? Ember embernek farkasa. Hát nem úgy van az. Igen, sajnos. Na jól van. Oké, mi lett a 3-2-vel? 3-2 lett, ugye végül? Az. 3-2. Szűkedde behúztuk. Ne, szerintem gyönyörű játék. Én nem bánnám, hogyha vagyok, már bebiztosítanánk magunkat most a hét első felében. Húzzuk meg, toljuk meg? Szerintem igen. Jó. Szerintem igen. Azért kicsit levert a víz már a vége felé, a múlt hétnek. Már akkor elkezdtem egy picit aggódni. Hát nem a vége felé, engem szerdán vert le a víz, mert ugye úgy volt, hogy én már ott lefűztem, tehát nekem az a hét vége felé. Ja, hétfőkedet megnyerték a hallgatók, és onnan kellett 3-at nyerni. De? Azért volt, meg lett. Gyerekek, nem tököltünk. Jó van, lehet jelentkezni játékra, egy újabb hét indul. Úgyhogy SMS-eket várunk természetesen. Jó, ha valaki kipihente magát hétvégén, szeretne játszani, meglepni magát egy ajándékcsomaggal, jelentkezzen nyugodtan, mi pedig jövünk a hírek után. 3-4 hét múlt, pontosan 4 perccel. Hello mindenkinek, jó reggelt kívánunk.
Itt vagyunk, Szombathely és Rum között a 87-esen szakad az eső, a közlekedés jó. Tamara küldte nekünk, 4-es karambola Szentendrei út Pest felé vezető oldalán, a belső sávban Budakalász és Békásmegyer között. Bár felálltak az elválasztó szigetre, de kerülni kell. Ezt Maci küldte nekünk, köszönjük szépen. Ez a helyzet jelen pillanatban. És Szeged felé tartok, majd felveszem a két gyalogló művészt. De rendes vagy, jó ide jó. Lehet, hogy csak elfogyott a benya, aztán a kútig mennek, vigyétek el őket. Hát és utána azért szokott érdekes lenni, csak egy gyors kitérő. Tehát Budapestről Szegedre mész, elfogyott a benyád, elvisznek egy benzinkútig. És amikor neked vissza kell menned az autóig, akkor átmászol a 4 sávon, az elválasztó korláton, és a másik oldalon kezdesz stoppolni. Hát te vagy visszasétálsz a leállósába szembe forgalommal. Jó, 20 kilométer van, akkor az azért eltart egy darabig. Igen, vagy átmész stoppolni, akkor ott megint elmész, visszamászol. Igen, na szép. Na jó van, kezdődjék a hét. Jó, egy jó kis játékkal, megnézzük ki a mai játékosunk. A Verhetetlen Rádiós Trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Halló, jó reggelt! Halló, jó reggelt, sziasztok! Hello! Szia! Iza, jól mondom? Igen, így van, Izabella Monokról. Izabella, de lehet Iza vagy Izabella? Persze, hogy... persze, lehet Iza is nyugodtan. Lehet Iza, hello, honnan, mit mondtál? Monokról. Jó kis monok. Így van. Hát monok. Kossuth Lajos szülőfaluja. Volt hát akkor, így, most már község. Ha, igen. Mit csinálsz ott éppen? Hát éppen itthon vagyok pihenő napon. Ezért sikerült írnom nektek, mert minden reggel, mikor itthon vagyok, hallgatlak benneteket. Na, elég lett volna annyit válaszolnod erre a kérdésre, mit csinálsz éppen? Izgulok, de marhára. Hát, igen, igen, amúgy így van, izgulok nagyon. Nem kell, Iza. Az nem jó, mert ha az ember izgul, akkor általában beleszalad pont abba, amit nagyon nem akar. Hát remélem nem fogok. Gyakoroltál valakin, vagy? Hát a lányommal szoktam. Tényleg? De ritkán. Volt egy kis edzés, igen? Hát most nem, mert most találomra írtam az SMS-t, és akkor azért lepődtem meg, hogy végül is sikerült bekerülnöm a adásba. Mit írtál, durvát? Nem, annyit írtam, hogy ha nyerni szeretnétek, akkor engem választhatok. De rendes vagy, ah. Anna. Hát ez jó. Ez tagad az önbizalomtól, igen. Szeretnétek nyerni, hívjatok föl. Nem játszom jól. Aláírás Iza. Anna azonnal rád is csapott. Jó. Oké, kivel? Hát Janival szeretnék. Janival. Köszönöm. Kezdje a Jani életet. Ez egy jó döntés. Ez egy abszolút jó döntés. Kezdje a Jani életet. Ez jó. Oké, mehetünk? Persze. Na figyelj, Iza, ne izgulj nagyon. Jó? 3, 2, 1, és tessék. Szia, Iza! Hívhatok Izának? Persze, nyugodtan. Szeretnél kérdezni? Kérdezhetek. Persze, kérdezz akkor. Hallottam a hírét, hogy hanyírás volt nálad. Levágattam a hajam. Így van. Egy milisre. Szereted a kopasz férfiakat? Hát... Bejövök neked? Mit mondjak erre? Na, őszintén. Vagy erősíts meg, vagy tagadj. Megnézem őket. Persze. Igen? Ja. Hát, ez a minden ide jó játék volt. Hát, szép volt, Iza! Nem volt szép. De én sem mondtam komolyan. Most őszintén mondom, egy picit felhúztam magam. Mert megmondom miért, mert Iza nagyon passzív voltál. Tehát, hogy így kicsit helyetet kellett játszani. Hát, mert mondom, nagyon izgultam, és annyira koncentráltam, hogy nem mondjak ki egy tiltott szót csak. Az izgulós játéknál mindig át kell dobni a labdát. Hát ő dobta volna szegény, csak Iza nem elhallgatni, elkezdeni beszéltetni. Akkor még én leszek majd passzív a hallgatók szemében. Meg is írták volna abban a pillanatban, Jani passzívval. Rövidet kérdezni és átdobni a labdát, hadd beszélj. Nekem legalábbis ez a taktikám. Hallom, hogy valaki nagyon izgul, azonnal átadom. Mi nem kérdeztél? Hát mert hagytalak téged kérdezni. Voltam-e már Monokon? Láttam-e már a kis várkastélyotokat? Beengedtek-e? Az a baj, arra egyszavas választ tudtál volna adni, voltam. Láttam. Micsoda, meséltem volna róla. Állítottál volna egy kis csapdát, érted? Dumágattunk volna róla. Igen. Azt hát a kis körbástyát, ami hosszában meg volt repedve, amikor ott volt, azt megcsinálták már a tulajok, mert úgy tudom, hogy magántulajdon a kastély. Hát ott minden tud. Körbástya repedve. Hát igen, ráfér egy kis renoválást. Igen.
Jó van. Oké, a legközelebb azért legyél bátrabb. Jó, legközelebb az leszek. Jó, megadjuk a pontot, de határeset. Jó? Jó, köszönöm nagyon szépen. Oké, köszi a játékot, küldjük az elmét csomagot. Köszi. Hello, ciao, ciao. Sziasztok. Hát jogos egyébként, de most ne induljon úgy a hét, hogy megintünk valakit, de tényleg passzív volt, csak most. Nem? Állt a játék, egész komolyan. Igen, tényleg passzív volt. Ne izgulj, Jani, majd holnap kiköszörülöd a csorbát. De olyan jót lehetett volna beszélgetni egyébként. A monokivál. Fantasztikusan. Ehelyett meg, hogy letoltam a hajam ki. Kit érdekel? De honnan tudja, mondtuk? Ne te egyébként tényleg. Honnan tudja, hogy levágatta a haját? Hogy Anna adta le a drótot. Ja, annak köpött. Mert láttam az elpárásodott tekintetét, meg a szerelmes pillantásait, úgyhogy... De miért adsz fegyvert a hallgató kezébe, Anna? Először is egyetértek a Janival, pont ezért, mert éreztem, hogy izgul, és akartam neki kapaszkodókat, és igaza van a Janinak, mert passzív volt, és igaz, hogy ne induljon úgy a hét, de akkor is. A gyerekek, de SMS-ben megírt, hogyha akartok nyerni, hívjatok. Hát te... Na jó, de utána meg akartok, engem választhatok. Ha nyerni akartok, engem választhatok, Izabella. Hát te az SMS alapján egyértelmű, hogy egy izgulós játékos lesz. Tehát jó, egy izgulós, nagyokat nyelős, halkszavú játékos lesz. De halkszavú, az nem biztos, de én akartam, hogy csajjal induljunk a héten, meg egyáltalán, akkor próbálta neki kapaszkodókat. Nem, aki, mindegy, tudod? De minden, meg, Jani. Én vagyok a hülye amatőr, mert a második játékot veszítem el úgy, hogy én durantom be az igent. Ez is igaz. Nem vagy most nagy formában az utóbbi hetekben. Elhagyott a formád, nem, az a helyzet. Nem, tudjátok mi van? Az van, hogy nagyon mennék, hogy ez is igaz egyébként, hogy szar vagyok. Tulajdonképpen bármit mondanál, segítek, a lényeg nem játszol jól, de egyébként igen, nagy benned a lendület. Igen, ezek kiváras taktika, hogy hát, ha majd bedurantja Jani az igent, vagy nem, mert ez egy nyomi amatőr. Tudd végig a hetet. Tudd végig a hetet. Nagy baj nem lehet. Jót akar csak csinálni, hát csak elvitte a lendület. Jó, nya, emészszük meg egy nulladást, semmi. Hát lát, megint kicsit bolondoztak, itt játszogattak a szellem megérkezem, és akkor hozzuk a kötelezőt. Ahogy történt ez a múlt héten is, hogy még van egy-két napot még itt. Valami legyen. Nem tudsz már hónap megérkezni, hogy legalább egy-egy legyen? Hallgatói döntés. Mert nincs akkor benne feszültség a hónap. Nincs feszkó abban. A pult szeret jönni, amikor már feszültség. Nincs benne feszkom. Apu. Jó, figyelj, pontjuk nekik is le. Tehát ez nincs baj. És ráadásul rendesek voltunk, hogy megadtuk. Mert nagyon rendesek voltatok, necces, bizony. Necces volt. Hogyan emeljük magunkat győztes helyzetbe egy nyomorultul elveszett játék után? Ez volt az, hát hiszen mi vagyunk a rendesek, hogy megadtuk. Igen, nem? De... Nagyon durván magyarázkodunk, úgy érzem? Nem. Nem a magyarázkodás nem jó szó. Átfordítottuk egy kicsit a nézőpontot. Igen. De jó. Na mindegy. Na jó van. Oké, nem baj, 1-0 oda, jó? Izának küldjük az ajándékcsomagot, megérdemli, 3 perc van pontosan, 7 óra jönnek a hírek, aztán jövünk vissza mi is. 7 óra múlt 9 perccel, jó reggelt kívánom mindenkinek, hello, itt vagyunk, világosodik, néhány helyen esik az eső, néhány helyen nem, de minden esetre meleg esős időnk van ma, ez biztos, hol esős, hol nem esős. Hát ez most jól, ezt most szépen összetettem, nem? Igen, benne van. Ez ilyen nagyon kerek volt. Igen. Nem tudsz mellé lőni. Hol esik, hol? Hol esik, hol nem esik. Valahol hideg van, valahol meleg van. Talán csúszik le. Az is lehet, hogy nem. Néhány helyen baleset, valahol az sincs. Így van. Na? Ha idegen vagytok, fáztok, ha meleg kell, akkor megintizatok. Nézzetek ki, milyen idő van, ahhoz képest öltözzetek. Nem tudom, hogy mit akartam mondani. Na, Szentendrei út felszabadult, ott volt egy 3-as kocka, de eltakarították a romokat, úgyhogy jól lehet haladni befelé Pest felé, ha valaki szeretne menni. Aztán Szombathely és Rum között a 87-esen szakad az eső, a közlekedés jó, Tamara üzeni ezt, szép napot is kíván mindenkinek, és két ember gyalogol még mindig az M5-ös autópályán, már a 28-as kilométernél tartanak, haladnak. Hajrá, srác. Haladnak, nagyon haladnak. Szeged felé vezető oldalon, úgyhogy mindenki menjen lassan. Győrben a Tihanyi és a Szigeti kereszteződésben nem működnek a rendőrlámpák, ezt Nagymedve küldte nekünk, köszönjük szépen. És Budakeszi simán jól járható Bogáncsi üzente ezt nekünk. Köszönjük szépen. Van úgy, hogy a Budakeszi rosszul járható? Igen? Ja, ott beszokott ugulni, ugye? Ja, hova raktam a kávémat, gyerekek? Nem én voltam. Kivitte meg? Megittátok, lecsaptatok rá? A kis agávé szirupos kávémra? Nézd meg, lehet, hogy már fönn van a vaterán. 8000 ér, igen. Majd aztán... Sebestyén Balázs. Majd aztán jön a nap, gyerekek, aztán itt üzletszerűen vateráztok, akkor a végetek van. Ja. Ah, itt van, köszönöm. Na, most óvatosak vagyunk, nagyon. Most már óvatosan értékesített a mindenféle kuponyára. Most már csak 599.999 ért. Egy forintért tetted fel a kávémat. Egyébként, de ne, hogyha egy forinttal beljebb vagy, akkor már onnantól kezdve nincsen semmi gondod. Érted?
Ha egy forinttal több, na, akkor van gond. Mert 6 kilótól. 6 kilótól számít, ugye? Igen. Az már üzletszerű kiegés, és akkor az már ott, azt már nem annyira szereti a nap. Megkaptátok az adóbevallást, vagy intéztétek? Én intéztem, persze. Szóltatok, hogy munkáltató, vagy ti, vagy ki csinálja? Mindenkinek. Könyvelő nyilván szólt. Legalábbis nem éljük. Rettegek ezektől a határidőktől, gyerekek. Én elébe megyek minden ilyen dolognak. Nem szeretem a vegzálást, úgyhogy... Te már egy hónappal előtte önként kézbesíted az adóbevallásodat, úgyhogy még nem kell. Én vagyok egy hivatásos túlfizető. Ő személyesen viszi be. Én nem akarok. Igen, te leszel az évadózója. Ja. Minden évben kimon a falon egy ilyen kis fénygépecske, és mindig a te képed van. Az első adóbevallás, ami az idén megérkezett, Vadó Jánosé. És a BT. Igen. Egyszer voltunk bent eddig a könyvelőmmel, valamilyen elírás miatt, és nem tudtuk, hát nyilván nem jelezték előre, csak az időpontot adták meg. Kész voltál, mi? Azt a két halálra vált sápat, rettegő, hatszor leizzadó, szerencsétlen, már bocsánat így a könyvelőm nevében is, illetve én kérek bocsánatot a könyvelőmtől, ha most hallgat, és ott ültünk, és így és irgalmatlanul be voltunk csak. Ja, most mind a kettel, és nem kell, bemennem. Aztán kiderült, hogy... Elsőre én is a könyvelőmet szoktam, most is van valami, nem tudom, valami nekünk jelezték, hogy mind a kettel. Hogy szeretnék, ha te is megjelenni? Ó, az finom. Az finom. Igen, érdekes ez, mert jön egy navos levél, nem? Kicsit összeállt. Istenem, rájöttek! Veszel egy nagy levegőt, kinyitod, és belenézel, hogy éppen milyen elmaradás van, hogy jó hírt még a NAV-tól nem nagyon kaptunk, ugye? Tehát, hogy vagy elmaradás, vagy ezt fizes be, vagy az még, vagy megnézték, vagy egy kis mínusz, vagy még itt, vagy valami nem stimmel. Megint túlfizetés. De nekem még ilyen nem jött, hogy önnek 5000 forint túlfizetése van, legyen, és adjon már meg egy lakossági bankszámlát. Nem, mintha nem tudnák egyébként, pontosan tudják, igen. De hogy akkor oda szeretnénk ezt visszautalni. Nekem jött egyszer túlfizetés? Belecsaptam 3 évvel ezelőtt a levegőbe, aztán rögtön másnap jött a levél, hogy elnézést, de technikai hiba miatt az összes levélem plusz nem tudom mennyi jóváírás volt, ami érvénytelen. Köszönjük szépen. Gyorsan elköltöttél egy 6 millió forintot. 50 000 forint volt. És aztán jött, hogy nem? Igen. Francba. Pedig igen, az is jó hír egyébként. Nagyon, nem? Tőlük meg nagyon megérkezik. Nagyobb. De most hogy van? Most máig kellett beadni? Vagy hát attól függ, hogy mi vagy itt, azért igen, többféle meg... lehetőség van, igen. Lehet kérni azt, hogy ők töltsék ki. Igen. Az tök kedves dolog tőlük. Ennek a határideje volt ma szerintem. Igen. Annak, hogy megkérd őket, hogy helyetted. Csinálják az is meg. Jó. Aha, hát csak nem hibáznak. Hát csak értenek hozzá. Azért ülnek ott, ahol. Tényleg olyankor lehet. Akkor mi van, hogyha ők szúrják el? Akkor küldenek maguknak egy levelet? Megbüntetik saját magukat. Bünti. Kérjük, fáradjon át, kedves kolléga, az 563-as szobába. Nem, akkor te bemehetsz, és te büntetheted meg a kollégát. Tényleg, vagy te küldesz nekik egy ajánlott értéveménye. Igen, szeretnél tájékoztatni tisztelt, vagy rosszul csinálták, hogy utaljanak vissza. Hallod, a Méhecske BT-től megint írtak. Igen. Na, Novák Andrásunk, ami drága Novák Andrásunk, nem bír a fenekén ülni, és ugye hát ő sokszor bejelentkezett már hozzánk a világ különböző pontjairól. Ezen bejelentkezéseknek leginkább az az értelme, célja, hogy az ember kicsit belepillantson abba, hogy a saját határainkon kívül hogyan zajlik az élet. Ugye ő azért olyan helyekre megy, Afrikába, Dél-Amerikába, kokain csempészeket hazahozni, afrikai, nem tudom, tüntetéseket, forradalmakat kirobbantani, ami azért mindig érdekes, hogy a mi kis, hát hogy is mondjam, elszigetelt, hermetikusan elzárt Európánk van azért, ahol van étel, van ital, van melegvíz, van hidegvíz, és tényleg minden kényelmi funkció megvan. Ez körülbelül 10%-a él így a Földön a lakosságnak, a többi 90 az úgy él, ahogy Ázsiában él, meg ahogy Dél-Amerikában él, meg ahogy többek között például Afrikában. És ő Líbiába ment most éppen, élete kockáztatásával, pedig már gyereke van, nem értem ezt, hogy hát. Mindig hova kolbászol. Kiment Líbiába, és... Nem alibizik, az biztos? Nem, elég kemény helyekre megy, igen. És szeretett volna utána nézni annak, hogy ugye most ugye a forradalom kirobbanásának 3. évfordulóját ünneplik, miközben egyébként az egész ország a feje tetején állt, meg még mindig áll. Mi történik ott? Mennyire feszült a helyzet? Kik vannak most hatalmon? Gondolom, hogy valahogy becsempésztette magát az országba, és külföldi tudósítóként, újságíróként elindult újra, hogy megnézze, hogy mi a helyzet Líbiában. Nehéz róla elképzelni, hogy líbiai, tehát hogy becsempészték, akkor ott valami játsza azért kell Andrásnak. Hát róla azt nehéz elképzelni, igen. Viszont nyilván nem a szobájában üldögél és úgy jegyzete, mert ő nem erről híres, hanem belevetette magát a történetek sűrűjébe, úgyhogy megnézzük, mi a helyzet Líbiában. Itt van már velünk András? Novák András, jó reggelt kívánunk! Hello András! Sziasztok,
Sziasztok, jó reggelt! Hello, jó reggelt! Hello! Mennyi az idő most nálatok? Ott talán kicsit előrébb vagytok, ugye? Egy órával, kettővel. Igen, itt az időeltolódás egy óra, tehát pontosan 8 óra 18 perc van, ha jól láttam. Tehát egy kicsit előrébb vagyunk, de hát tulajdonképpen nagyjából ugyanaz az európai idő, mint ott van. Na, hogy Líbia? Érdekes. Tehát ezt a festői helyszínt, hogy sikerült ott megtalálnod? Mi történik most éppen ott, hogy oda mentél? Ugye Líbiából én már bejelentkeztem hozzátok egyszer vagy kétszer, amikor ugye kitört a forradalom 2 évvel, illetve 3 évvel ezelőtt, ugye a Kaddafi diktatúrát döntötték meg egy ilyen polgárháború kapcsán, és mindenképpen vissza szerettem volna jönni idénre, ugyanis egy hatalmas ünnepet szerveztek, ugye most van a 3 éves évforduló, hogy kirobbant a forradalom, február 17-e pont a mai napon. És Bengáziban kezdtem a forgatást 3 nappal ezelőtt, és ilyen egész jó kis oknyomozás jött ki belőle, elmentünk a Mukhabarat, az ügyteli titkosszolgálatnak a pincébe, és dosszié kerültek elő, hogy kik voltak a besugói Kaddafi rendszerének, és mindenféle ilyen fényképes, meg hihetetlen történetek, hogyan kínozták az embereket, és arra lettünk figyelmesek, hogy az egyik perc a másikra egy 30 000-es tömeg jelent meg az utcákon, és elkezdtek kormányellenes tüntetést szervezni, és az egész ország felfordult. Tehát itt 24 óra alatt akkora változás történt, mert eddig egy békés ország volt, amelyik a demokrácia útján mondjuk azt, hogy fejlődik. És közben meg kiderült, hogy a nép nagyon elégedetlen. Tudjuk erről, hogy ez egy nagyon-nagyon gazdag ország, tehát hihetetlen mennyiségű olajuk van és gáztartalékuk van. De a 3 év alatt vagy nem úgy fejlődött a demokrácia, hogy elképzelték, és neki mentek a kormánynak. És ez azt jelenti, ez a 30 000 ember, hogy mindenkinek a kezében van egy fegyver. Tehát nem olyan, mint nálunk, hogy kimegy 300 ember és táblákkal integet, hanem kijön 40 000 ember, és mit tudom én, AK-kkal integet, meg van, hát az van ott van. Hát most érted. Most betárasztak belőle, ja. Persze. Hát most mit vigyél, zászlót? Nem, izé nincs kockakő náluk. Nincs, nem divat. Macskakő, valami igen. Legyen. Valami, igen. Igen. Ja, hát küldobálás az semmi, tehát a Molotov koktélnál indulnak a gyerekek, hogyha azt mondják, hogy valamit kell csinálni, közbiztonság egyáltalán is. Hát 3 év alatt például a rendőrséget, a katonaságot egyáltalán nem sikerült megszervezni, tehát igazából nincs is, aki ellenálljon a tüntetőknek, tehát ők addig vonulnak, ameddig akarnak. Hát azért néhány katona van géppisztolya, de a tüntetők kezében egy hihetetlen adatot mondtak itt a helyiek, 40 millió fegyver van az emberek kezében, tehát nincs olyan lakás, vagy nincs olyan ház, akinél otthon ne lenne egy kis rejtett. Tudjátok, ez a párna alatt eldugott egy-két pisztoly, egy-két Kalasnyikov géppisztoly, egy-két kézigránát. Arról nem beszél, hogy pont tegnap előtt voltunk egy piacon forgatni, hogy itt lehet venni a piacon fegyvert. Tehát ilyet utoljára 3 éve Pakisztánban látom, amikor ugye Osama Bin Ladent végezték, és hogy Líbia, hát ők erre azt mondják, hogy free Líbia, szabad az ország, hát akkor mindent szabad, és ők ezt így is gondolják, hogy akkor most mindenki fegyverrel közlekedik. Vettél valamilyen vásárfiát a családnak? Igen, egy tojásgránátot, egy AK-t, egy uzit, valamit nem próbálsz hazahozni? Nem, tehát azért ennyire nem szeretek közel kerülni a fegyverekhez. Lehet, hogy a lányom hallgatja a rádiót, tehát igaz, hogy 1 éves a gyerek, de nem mondom meg, hogy mit vettem neki. A lényeg, hogy nem fegyver. Szóval hihetetlen, hogy olyan állapotokba került ez az ország, hogy mindjárt kitör egy újabb forradalom. Arról nem beszélve, hogy a közbiztonság annyira rossz, és nekünk is nagyon oda kell figyelni. Naponta 10-12 leszámolás van, vagy gyilkosság, és általában 2-3 merényletet követnek el hetente. Pár héttel ezelőtt a külügyminisztérium épületét robbantották fel, nemrég az egyik mobil szolgáltatót robbantották fel, és ezt úgy kezeli a helyi média, hogy nem számol be róla. Tehát egyszerűen nem megy ki a köztévé. Vagy mit tudom én, elégedetlenek voltak az emberek a parlament munkájával, a képviselőkkel, akkor úgy döntött a köztévé, hogy akkor nem adja, hogy mi történik a parlament, és akkor nem lehet tudni, hogy miről szavaznak a képviselők. Szóval elég hihetetlen állapotok vannak most Líbiában. Akkor miről tudósítasz tulajdonképpen? Akkor ott maradsz és megvárod, míg lesz ebből valami? Vagy kicsit ott nyomoztok, aztán hazajöttök? Hát ugye az első pár nap az Bengáziban történt, tehát ott mindenképpen egy kicsit megnéztük, hogy hogyan alakult az elmúlt 3 év, illetve a Mukhabarat, a titkosszolgálati anyag szerintem egy elég érdekes dolog, az mindenképpen. A következő 2 napban pedig azt nézem, hogy most hivatalosan a mai nap az ünnepről szól, de ezt még most nem lehet tudni, hogy az emberek azért vonulnak ma az utcára, hogy megünnepeljék a 3 éves évfordulót, vagy azért vonulnak az utcára, hogy neki mennek a parlamentnek és az új kormánynak. Tehát ez egy teljesen kiszámíthatatlan dolog, én is várom. Tehát
kint lettünk, egy 10 perc, ma megyünk, vagy 15 perc, ma megyünk ki a zöld térre, amit ugye most már Hősök terének neveznek. Azt lehet tudni, hogy ott egy hatalmas színpad és rengeteg ember, de hogy most azért vonulnak AK-kkal, hogy a levegőbe lőjenek és örüljenek, ismeritek az itteni ünneplési szokásokat, vagy azért örülnek, és azért fogják meg az AK-t, hogy lehet, hogy valakibe belelőnek. Tehát ez most teljesen bizonytalan itt. Figyelj, arról tudsz amit mondani, hogy egyébként egy átlag ember körülbelül hogy él? Tehát, hogy mennyi pénze van egy családnak? Hogy kell ezt elképzelni? A Líbia nyilván, amikor így te bejelentkezel, hallunk róla, és mindig az ember szájtátva hallgatja, hogy milyen állapotok vannak. De mégis egy kicsit közelebbről tudjuk, hogy mennyit keres egy család fenntartó, miből élnek, mekkora lakásokban laknak, mi az, ami beve, milyen autóval járnak, van egyáltalán. Tehát, hogy élnek az átlag líbiai? Mit láttál? Líbia egy nagyon-nagyon érdekes ország, körülbelül területileg háromszor akkora, mint Magyarország, mindössze 4 millió ember lakik, 2000 kilométer tengerpart, és rengeteg olajuk van. Ez meghatároz mindent, tehát az alapvető szükségletek itt mindenkinek megvan, mindenkinek három mobiltelefonja van, mindenkinek benzines kocsija van, és ez azért érdekes, hogy benzines kocsi, nem kell gázolajban, meg dízelben gondolkodni, ugyanis a világon itt a legolcsóbb a benzin, 26 forint egy liter. Én nem hittem el, a stáb autót 1800 forintból tankoltuk tele. Na, akkor én már nem hittem a világon, de Líbiában igen. Figyelj, hát akkor megvan a vásárfia, szóval ne sokat gondolkozzál. Nem? Itt a te kis 10 liter. Mennyit mondtál? 26 forint egy liter benya? 26 forint egy liter benzin, képzeljétek el. Azt hiszem nem jól látok, és tehát ez egy zseppénzből tankol mindenki, tehát kocsia mindenkinek van, tehát ez teljesen normálisan működik itt, hogy a 15 évesek már autóval meg motorral közlekednek, mert nem tétel a tankolás. Egyébként nem is érzem, hihetetlen dolog, hogy itt néhány tankerhajóval elmenni Riekáig, ott egy csövön elküldni Magyarországra. Ja, és a 26 forintos benzinen 13 forint haszon van. Gondoljátok, hogy a 26 forint, amit adott állam. Azt a mindenit. Ez egy hihetetlen, ugye meg nálunk 430. Tehát ez hogy generálódik ezen a 2000 kilométeren, vagy 3000 kilométeren? Jó, ennek biztos más gazdasági okai vannak, de hát azért hihetetlen. Szóval egyébként élni tudnak az emberek, tehát élelmiszer van, tudnak normálisan menni. Próbálják a demokráciát és a szabadságot valahogy túlélni, hát ők úgy élik túl, hogy akkor most újra megreformálják az országot. Ha úgy élik túl a szabadságot, hogy kimennek az utcára tüntetni és lövöldöznek kalasnyikovokkal. Hát kicsit ott, a szokások, hát más a habitusság. Más a vérmérséklet, mondhatni, igen, meg a fegyvertartási törvények. És a riporterekhez hogy állnak? Tehát, hogy meglátnak egy külföldit, akkor barátságosak, kevésbé barátságosak, vagy neked is vegyülnöd kell, és te is integetsz mondjuk így kamuból egy kalasnyikovval, meg a fejden egy abrosszal. Nem nagyon vannak riporterek, tehát összesen egy stábbal találkoztam. Ugye az ünneplés miatt most jön néhány külföldi stáb, illetve jönnek a külföldiek, de ezt úgy kell elképzelni, hogy egyébként nagyon barátságosak. Tehát nekik a média és az újságírók a szabadságot jelentette, mert Kaddafi idejében nem lehetett beszélni. Most meg hihetetlenül kihasználják azt, például a tüntetés alatt, amikor bementem közéjük, és kértem valakitől adjon interjút, utána sorban álltak mögötte, hogy akkor még 90 szeretnének nyilatkozni, mert akkor ők is elmondják a véleményüket. Tehát ők, ez most teljesen átfordult pozitíva. Hát külföldi stábból most hárommal találkoztam a repülőtéren, illetve érdekes, hogy úgy érkezik az uniós delegáció, pont a reptéren voltunk, Magyarországról egy ember jött, hogy is mondjam, részt vegyen az ünnepségen, Balog Sándor jött, az Afrikai Magyar Egyesület elnöke, és ő rá is egy biztonsági ember várt a repülőtéren. Tehát velem nincs biztonsági ember, de a külföldiek, akik érkeznek, azokat a helyi, hogy is mondjam, belügyminisztérium egy biztonsági emberrel várja a repülőtéren, és akkor ők viszik be. De azt kell, hogy mondjam, hogy azért a külföldiekre és a belvárosra azért nagyon vigyáznak. Független attól, hogy folyamatosak a gyilkosságok és a merényletek, de ezek félig meddig ilyen, hogy is mondjam, vallási alapú, félig meddig pedig gazdasági alapú, tehát nagyon sokan nem jelik be azt, hogy a parlamentbe bekerültek a szélsőségesek, a Muslim Brothers vagy iszlám testvériség tagjai, ezt így nagyon-nagyon sokan nem akarják, hogy Líbia az extremitás irányába menjen el. Talán ezért vannak a merényletek, a külföldiekre vigyáznak, tehát a saját jó hírük. Azért megpróbálnak. Mondhatom, hogy nem vagyok életveszélyben, nem bántok. Akkor tök jó, mert most felismertem a netre, és nézek valami jó kis last minute utat. Családdal úgyis el akarunk menni most már tényleg bala a külföldre. Igen, elmentek Egyiptomba egy kicsit, ott megállt a Hurgadába, és utána elmentek egy kicsit. Tengerpart csodálatos, ez tény. Így van, 29 fok van, tehát tényleg a rövid ujjúba lehet szaladgálni, tehát a nap süt. Jani, gyertek nyugodtan, azt mondhatom. Van, szálloda is foglalok nektek. A viccet félretéve, tehát ők
szeretnék, hogy jöjjenek a turisták, de szerintem ez még a közeljövőben nem fog összejönni. Figyelj, mennyi pénzből él ott egy átlag család körülbelül? Milyen az életszínvonal? Oké, elmondtad, hogy mennyi a benzin. Olyan 5-600 dollár a legalacsonyabb fizetés, ugye ezen 120-130-140 ezer forint. Ebből ki lehet jönni szerényen. Egy kicsit alacsonyabbak az árak, mint Magyarországon. Tehát, hogy mit tudom én, egy kóla vagy egy szendvics az utcán, az mit tudom én, 50 és 100 vagy 150 forint között van. Tehát egy kicsit, hogy mondjam, náluk még nem... Nincs annyi áru, mint Magyarországon. Tehát azért nagyon nehezen jönnek be a konténerek. Pont azért, mert hogy azért ez most egy, hogy is mondjam, forrongó ország. Tehát a külkereselem még nagyon-nagyon nehezen indult be. Ettől függetlenül az emberek megélnek, mert az, hogy ennyire gazdag az ország, és ugye hihetetlen nagy a korrupció, azért valamennyit csöpögtetnek vissza. Nem sokat, de valamennyit csöpögtetnek vissza. Egy adatot mondtak a kormányra, hogy miért akarják leváltani. Az elmúlt másfél évben 66 milliárd dollár bevételük volt az olajból, és ezt mind ellopták. Tehát, hogy valahogy nem hiszem. Az a 66 milliárd dollár. Gyerekek, van egy kis hiányosság a kormányunknak, nem tudunk elszámolni a 66 milliárd dollár bevétel, egyébként minden rendben van. De hol a 66 milliárd? Hát nem tudom. Hát gyerekek, hát nézd már oda, hogy elmen. Kelet-Líbiában van egy fickó, úgy hívják, hogy Jabrán, ő egy ilyen, hát hogy lehet megfogalmazni, egy ilyen polgárjogi aktivista, aki azt mondta, hogy neki elege van abból, hogy termelik ki az olajat, és az emberek nem kapnak belőle pénzt. Ezért gyűjtött egy kisebb csapatot, ez azt jelenti, hogy 22 ezer fegyverest maga köré gyűjtött, és lezárták az olajmezőket. 7 hónapja nincs kitermelés a Líbia keleti részéből. És 22 ezer ember most blokkolja, ugyanis kiderült, hogy a kormány úgy adja el az olajat, hogy elfelejtették működni a számlálót, ami méri az olajat. Tehát na, mit tudom én, óránként kitermeltek nem tudom hány millió hordó olajat, a számláló meg nem működött rajta. És akkor a keleti ország részben ezt megelégelték, mondták, na jó, akkor lezárjuk az olajföldeket, az olajterületeket, és a csőben innentől kezdve nem megy semmi. Most 22 ezer ember arra vigyáz, hogy na akkor, hogyha lesz normális kormány, akkor újraindítják az olajat, és elkezdik az exportot. Hát most figyelj, akkor gyakorlatilag ebben az országban szinte semmiféle változás nincsen, mint ami korábban volt Kádháfi alatt legfeljebb, mint nincsenek kínzások, meg nem börtönzik be őket, vagy ilyesmi. Tehát az erőszak kisebb, de ugyanúgy lopnak. Hát most nem a kormány követi el az előszakot, hanem a Free Libya címen most önmagukat lövik, meg az mit tudom én, az ellentétek miatt, meg a vallási ellentétek miatt most egymást robbantatják. Ugye a diktatúrának mindig van egy olyan előnye, de ezt inkább idézőjelben mondom, hogy akkor viszont ugye rend és fegyelem van. Akkor ugye elviszik az embereket, ha valaki rosszabb szól, akkor megkínozzák, fellógatják, elviszik a feleségét, megkínozzák, gyerekeket raboltak. Tehát hihetetlen, tehát senkinek nem kívánom, hogy diktatúrában éljen. A nagy szabadság viszont azzal jár, hogy mindenkinél van fegyver, és ezt használja is, és ezt is használják a szó nagyon-nagyon rossz értelmében. Tehát gondolj bele, hogy egy aktivista 22 ezer fegyverest maga köré gyűjt, és lezár egy fél országnyi területet, mert nem gondolja, úgy gondolja, hogy nem jól működnek a dolgok. Még ha nem is jól működnek a dolgok, természetesen nem ez a normális dolog, hogy egy saját magánhangsereget toboroz, és most ezzel tulajdonképpen egész Kelet-Líbiát blokkolja. Igen, mi másképp képzeljük egyébként a polgárjogi harcosokat. Tehát, hogy így igen, ez nem olyan mandellás. Máshogy néz ki, igen. Na jó van, András, vigyázz akkor magadra, nagyon-nagyon szépen köszönjük. Jó, aztán vigyázzál, hogy nehogy belekeveredjél valami, vagy legalábbis, hogy Jani, mint egy abroszt tegyél a fejedbe. Igen? Csütörtök este lesz az ACV-ben a világhíradóban egy hosszabb összeállítás, hogy meg lehet nézni, hogy hogyan tüntetnek. Hogy kiszaladt ez belőled, mint ahogy mindig kiszokott ez szaladni. De megnézzük, jó vagy, köszönjük szépen. András, vigyázz magadra! Jó, köszönjük szépen! Ciao, hello! Köszönjük szépen, ciao, hello. Novák Andrásnak köszönjük szépen. De most érte, 66 milliárd dollár, és hello, hallod? Már megint nem megy a számláló. Igen, már nézessük már meg valahol. De elhiszed, hogy ilyen középkori módszer. Mit csinál? Leállítottuk a számlálót. A számláló! Aj, hogy nem indult el egy fél éve a számláló. Gyűlnek ezek a rohadt hordók, de valami nem stimmel. A számláló. Viszik, és a pénz is gyűl a számlán az enyémen. Érted, és közben úgy látják el, mitől fél Európát, meg nem tudom, hogy ott nem megy a számláló. Na, hát most, érted, csekkék is 66 milliárd dollár elúszott, hát na.
Figyelj, van egy kis gond. Mi? Hát, hogy 66 millió dolláros bevételük volt, de hogy egyébként ennek semmi nyom nincsen. Igen. Valaki azt írja, illetve többen is, hogy Venezuelában állítólagosan legolcsóbb a benzin, 8-9 forint litere. Aha. Hát tényleg többen elküldték, hogy Venezuela, Libia csak a harmadik helyen van. Szánalmas harmadik, így mondjuk. Nyomorúságos harmadik helyen, Venezuela állítólag 8-9. Na jó, lehet, hogy hétvégén volt áremelés és 10 forint egy literben. Tehát nem tudom, de ezt többen elküldték, mondjuk, hogy Venezuela vezet. Csak ezért oda sem nagyon érdemes átköltözni, hát intézményesített emberrablás meg hasonló. Ugye az amerikai beavatkozás mindig ezért érdekes, hogy az amerikaiak mennek, megdöntenek valakit, feltüntetik saját magukat ugye a világ megmentőinek. Nézd meg Irakkal, mi van, a totális káosz van, azóta vallási csoportok, síták, szuniták, háborúznak egymással, halomra lövik a gyilkosságot, brutál nagy káosz. Megérkeztek Líbiába, kicsit ott is beleszóltak, nem szóltak, miért ment a dolog, ugye? Hát nyilván a nem számláló olajkészletér, amit most azért valakinek eladnak közben, úgyhogy nem megy a számláló. Hogy nem, valakit azért pumpálnak olajjal. De hogy utána mi történik a lakossággal, meg utána mi történik az országgal, az nekik már tök mindegy. Tehát mennek, beavatkoznak, jó címszó, hogy majd mi segítünk, de nyilván nem azért. Hát itt se erről szól. Gyerekek, most már oldjátok meg. Most már oldjátok meg, és amikor kijönnek, sokkal nagyobb káoszt hagynak maguk után, mint amikor effektíve bementek. Jó öreg Mohamedet mindenki utálta, tehát ez volt a lényeg az egésznek, hogy ott az egész ország utálta a diktátort, kivéve a vazalusai nyilván, most meg mindenki utál mindenkit. Érdekes lenne megnézni, hogy ez a líbiai olaj, ez hova megy. Nem? Honnan jött az 55? Hogy ez hova megy, kinek adják el, kik avatkoztak bele a polgárháború, kiknek volt érdeke, hogy a Kadafit mondjuk megdöntsék, ki kezébe került most az olajszállítás, és hol van a végállomás. Ha hozzánk jön, akkor nagy hosszú kerülő úton, teve karavánnal, mert kicsit megdrágul, ami ide ér. De pont egy négyessel drágul meg, így egy hallgató jogos, elé egy négyes kerül. Nálunk nem sokkal drágább a líbiai benzin, egy négyessel, csak a szám elején van egy négyes. 26, nálunk 4-26. Hát, Kicsit drágább. Igen. Drága magyar gázolajjal menő hajókkal hozzák át a földközi tengere. Egyébként nincs messze. Tehát nincs. Földközi tenger, ugye Egyiptom mellett, te átvezeted, itt vagy. Tehát nem is egy akkora távolság. Na jó, a 7:30 pontosan 3 perccel Oven bácsira és Beru nénire lehet jelentkezni egészen nyugodtan, mi pedig jövünk a hírek után. 3:48 lesz pontosan 2 perc múlva. Hello mindenkinek. Jó reggelt kívánunk. Rákosi és a Füredi út között a vasúti átjáróban a Soromponak annyi rendőr van, ahogy dugó is. Ez egészen jó SMS volt, köszönjük szépen. M3-as Budapest felé rekettyés és pihenőnél mérnek, üzente nekünk tranzitos, és trafi az M3-ason a 105-ös kilométernél a magyar benzinkútnál. A magyar benzinkútnál, igen. Bizony. Hát nyilván hosszabb lenne a sor, hogyha egy líbiai kút lenne. Gyerekek, most pont ezen gondolkodtam, nem tudunk kimenni, behozni. Hát, ha 3 DAV busszal kimegyek, megtankolok 3 DAV buszt, fölrakom egy kompra, azzal elmegyek Olaszország, és Olaszországból hazajövök, akkor azért ott valamennyi marad. Hát nem sok. De hát ott mennyi, megtankolok egy... Az egész DAV buszt átalakítod, tehát tanká magát, az üléseket, és ilyen marha nagy... tartályokat csinálod. Igen, mint a Mad Max 2-ben, kicsit olyan. De lehegeztesz, akkor szerintem a fele megmarad, mire hagyom. Ugye, nincs annyira messze. Hát az első líbiai tankolásig bukóba vagy. Onnantól kezdve egyre jobban. Igen, utána már azt meg tudom szervezni, akkor tudok hozni. Hát figyelj, 26 forintért behozott, 300-ért eladod, azért azon lenne kasza. Azon lenne kasza. Nem? Kiszámoltad, hogy mennyi a 66 milliárd? Nem tudom. Nem tudom, hogy kiszámoltam. De hogy egyébként a 10-12. Hatványától kezdve már ugye billiós nagyságrendű összegről beszélünk. Tehát azért ez a billió az ugye 1000 milliárd. Nem. De. De. Magyarul, igen, így igen, van, igen. Így van. A billió az, igen, az 1000 milliárd, nem. Az milliárd? 1000 milliárd, mert a nál, az angoloknál a milliárd az 1000 millió. Így van. Na, igen, és akkor a billiárd a magyarban, ugye, mert most az angolban más. Az angolban más, de magyarban az 1000 milliárd. Igen. Így van. De nem ennyit számolt, nem 1000 milliárdot, hanem nem tudom hány 1000 milliárdot számolt. Jaj. Az nem semmi. Figyelj, azért az nagyon meredek. 66 milliárdot ellopni. Igen. Hát nem ment a számláló. Hát ez... Hello, nézd már kontaktos. Cserélj már benne egy fejet. Ezt még a kártyafiék vették, ezt nem mi vettük, majd veszük, jövőre már jobb lesz. Hát lehet, nem volt közbeszerzés, nem? És azért nem egy olyan cég csinált, aki viszont nem vállalt rá garit. Gyerekek, van egy nagyon jó hírem, megjött az első gólya. De jó, hát ez szegény. Igen, én nem tudom, hogy ez most jó vagy nem. Jó, szerintem majd aztán, hogyha márciusban megjön a fagy, így is össze vannak zavarodva szerencsétlenek. Volt, aki el sem ment, ez nem lehet, hogy itt maradt. Nem, ő megjött, képzeld el, hogy valahol Szombathely mellett látták megérkezni, és jól van, köszöni szépen, itt van, megérkezett.
Megérkezett. Következő órában derítsük ki, hogy mi van Szombathelyen, ugyanis ott most volt egy emu szabadon, mesztelenül koriztak a szombathelyi pályán, és most még a gólya is. És most már megjött, megjött a gólya is. Valaki nagyon valami feltört, valami hőforrás. De ez a február, ez nem korai egy picit? Hogy így beszállt? Én azon pont gondolkoztam a múlt héten, hogy ők tudják, hogy most már nem lesz hideg. Biztos, hogy nem. Biztos, nem, biztos, hogy érzik. Igen. A hormonális változásra indulnak el. Igen, tehát, amikor de ez jön a baj, a hideg, hogy, ez a baj, igen. Hogy őket ezek a hőmérsékleti paraméterek nagyon meg tudják zavarni. És hogyha most erre rájön egy fagy, ők nagyon nagy bajból lesznek szegények. Egyébként honnan tudjuk, hogy a gólya az nálunk él? Ez honnan tudod? Hogy egy magyar gólya, vagy afrikai? Hogy ez egy magyar gólya, ami Afrikába járt telelni, vagy egy vizuális tapasztalat. Vagy egy afrikai gólya, aki egyébként jön az afrikai hideg elől, és átjön ide a melegbe. És aztán szépen visszamegy az ő őshonos lakóhelyére, Afrikába. Tehát ez, hát nálunk... Mert az afrikaiak is maguknak mondják a gólyát, meg mi is magunkénak mondjuk a gólyát. És mi van, ha az afrikai hideg elől jön ide nyaralni? Honnan tudod, hogy a gólya hogy valójában hol él? Hogy hol él? Hogy mi van, csak itt nyaral? Minden gólya kettős állampolgár, tehát ugye ez a minimum. De melyiket tekinti hazájának? De igen, igen, melyik az igazi? Hazamegy innen Afrikába, vagy azt mondja, hogy megyek haza Magyarországra? Ahol több időt tölt. Ugyanannyit van. Ugyanannyit. Körülbelül márciustól, mint októberig van itt, és októbertől márciusig van február, vagy Afrikában. Tehát teljesen egyforma az idő. De lehet, hogy ő egy afrikai madár? Hát, hol, ahol költ? Hol költ? Nálunk költ. Ja, hogy ahol létrehozza? Hát akkor nem, magyar állampolgárok a kicsinyei, mert itt születnek. Így igen. Van, tehát hogy ugye a kettős állampolgárságot a gólya csak akkor kapja meg, mikor már kimegy, de születésileg ugye ő magyar állampolgár lesz, a kis gólya, a tojás is magyar állampolgár, a kis gólya is, és amikor kirepül, akkor kérvényezi, hogy legyen. De Feri, akkor ilyen alapon minden turista magyar állampolgár, mert itt költenek. Igazad van. Hát de ugye igaz. Te hülye vagyok. Hanna látod te. Ne gyerünk valamit. Hát nem is értem ezt. Most a jókozak lettünk. Hallod? Megcsináltad. Szóval, ha itt rak tojást, akkor itt. Igen. Akkor magyar állampolgár. Mondatra csak, hogy ezt még magyarázd el, létszős, hogy ő Afrikában érzi genetikailag, hogy itt most már jó idő. Nem, a saját szervezetében indul el egyfajta hormonális változás minden költöző madárnak. És az indítja. És az indítja el. Tehát, hogy ő nem fölnéz az égre, és azt mondja, hogy te jócó, csípős, reggel megyünk, anyádban menjünk, minden megyek, még várok egy hetet. Utána még kis időnap meleg lesz, hanem állítólagosan, ugye, ahogy a hormon megváltozik az ő szervezetükben, az készteti őket repülésre. És aztán szépen elrepülnek x-ezer kilométert. Igen. Totál rejtély egyébként, hogy csinálják, nagyon. De hogy ez most így megérkezett. Ez olyan szép, nem? Lehet, hogy ő menekült, nem? Tehát valójában ő egy líbiai menekült, vagy meg magyar. Vagy ő egy hírhozó, hírvívő. Eljött, igen. Megnézi, körbenéz, gyerekek, a fészek, megvan az ország, még el most visszamegy, szól hazamegy, a szabélyeknek, hogy jöhetek. Hazamegy, egy kicsit, egy pár hónapot, aztán jönnek. Ki tudja? Annyira keveset tudunk róluk, nem? Megjött egy hírnök, ez egy kicsit körülnéz, nem lehet tudni, hogy miért. Ő hazaszól? Haza jelel valahogy. Az első, hogy jöhettek? Igen. De tényleg mi van akkor? Akkor visszarepül? Hogyha nem jöhetnek? Igen. Hát milyen valamit persze. Visszarepül, hogy szóljon. Igen. És akkor az ő egyedül jött? Tehát akkor ő egyedül jött, mert azért általában a csapatban mennek, de akkor ő fogta magát, azt mondta, hogy kész. És a párja? Mert ők mindig kettesben nyomják, nem? Nem, ők itt találnak párt. Igen? Itt van egy ismerkedési est, az május első vasárnapja, az vagy az az ismerkedési est. Vagy hétfő, attól függ, ha már megjött mindenki. Átrepülnek egymás kéményére, poznájára. Az ismerkedési est lényege az, hogy tulajdonképpen minden gólya egy kéménnyel arrébb repül, tesznek egy kört, aha. És aki mellé berepülsz, az lesz. Na az de várjál, hogyha tesznek egy kört, akkor mindig egy helyen egy van csak. Ez igaz. Akkor a himgólyák mennek arrébb, a nőstények mindig ott maradnak. De ki mellett maradnak, ha még nincs párjuk. Ez is igaz. Na mindegy, valahogy találnak. Nem egy egyszerű sztoria. Kitek mi alapján választ a gólya párt? Náluk is van ilyen, hogy szag alapján, mint az embereknél, vagy hogy tetszik, vagy hogy szexi, vagy... Hát itt cicire fenékre nem nagyon tudsz. Hát nem, elég. Oda repül mellé egy ilyen mamakorú gólya, aki háromszor fialt már, és akkor van egy kicsi anyakomplexus a gólyának, azt mondja, jó lesz, maradja, és akkor negyedszer is piszkál a csőrével a püspök falatodnak, és akkor... és még egy picit negyedszer is megdolgozza a gólya mamát? Hogy? Mert ők elég passzívak, hogyha belegondolsz. Mit csinálnak, borzolják? Ők nem járnak nagyon ilyen násztáncot, vagy ilyesmit. De van a kerepelés, hátrahajtod a fejed az. Az ott szerintem ilyen erős izgalmi állapotot jelez a férfinál, a férfi gólya. De mert gólya. Csak férjen. Ja. Amelyik nem tud enni a hosszú csőrű üvegből, az róka. Hát, gyerekek, minden este mesélem a Beninek. Kedvenc meséje. De nagyon jó. A róka és a gólya, a lapos tányérból és a hosszú csőrű, nem tudom milyen edényből, imádja. Imádja. Tehát ez, ha nem meséltem eddig 600-szor a róka és a gólya mesét. A másik meg a róka és a holló. A sajttal? Hát.
átvarjálom. Nem emlékeztem, hogy hogy van a mese, és átvarjáltam. Az utolsóban, amikor már nagyon akarja a róka a sajtot, akkor fölmászik a fára. A borz és a kánya. nálunk így van. Nem emlékeztem, hogy végig hogy csalogatja ki a holló szájából. Ez egy évvel ezelőtt kezdtem el mesélni, ennek minden este el kell mondani. És akkor tettem egy ilyet, hogy jó, oké, nem tudom, mindegy gyerek nem hallhatja meg, hogy bizonytalanság van. Ezért ebben a mesében a róka megtanul fára mászni, és már amikor majdnem eléri a hollót, akkor a holló felkiált, hogy jaj, segítség. És akkor ugye, ja, ez várjál. És ki nálunk, most valami extrábbat már vár. Nálunk ez a mese így szól, és azt mondom neki, hogy jaj, róka, akkor azt mondja, hogy nem, apuci, nem. Azt mondja a holó, hogy jaj, segítség, mondom, oké, Benni, tényleg elrontottam. A 601-re megpróbáltam máshogy mesélni egy kicsit, hát ha találunk valami új izgalmat, nem úgy kell mesélni, jaj, segítség. De várj, és akkor a róka leveti magát a lehulló sajt után? Nem, utána a holló azt mondja, hogy jaj, segítség, aha, kár, tehát van egy kis... Ezt is mondja, a holló van egy kis, ez abban a gyereket, ne gondolj, azért az élet olyan egyszerű. Elrepül éhesen és mérgesen, nagyon fontos, nem hagyhatom ki a veséből, éhesen és mérgesen, a róka lemászik a fáról, és megeszi a sajtot. De ez jó. Okos. Igen, és jól lakva távozik. Tehát, hogy ezt a gyerek így tudja. Mi egyébként hogy? Ez jó. Hogy szedi ki a szájából? Nem, elkezdi dicsérni, és azt mondja, hogy bárcsak a hangod is olyan szép lenne, mint a... Aha, na ezt ne, dögunalom. Ez így volt. Miért neked nem így mesélték? Nem, nekem úgy mesélték, hogy elkezdi dicsérni, természetesen semmit nem reagál a holló, és akkor mondja neki a róka, hogy akkor dögölj meg, rohadt varjú, anyád a varjú, holló vagy, bazd. Szóval nálad is egy alternatív befejezés van. És így. Igen, muszáj ezeknek, a gólya és a róka, nálunk az is alternatív. Tehát az is alternatív. Szigorúan bableves van a tányérban. De ma hogy alternatív? Tehát, hogy a menü. Mi harany sokkal. Nem, a tányérból szigorúan bableves teszik, abszolút, tehát ez teljesen egyértelmű. És oda jött a dúvad. Mi lehet sok minden. És a hosszú csőrű, vagy a hosszú edényekből ott sültbékák vannak, ugye, mint a gólya előtt. Sült béka. És a rókának bele szorul a fejét. Szereti a békát a gólya. Hát persze, megkérdezi, apuci, mit teszik? Hát tudod, első mit? Sültbékát. Sült békát. És akkor a rókának meg bele szorul a feje az edénybe, és ott az alternatív befejezés, hogy utána viszont örök barátságot kötnek. Nem tudom az eredetibe, hogy van. De miután megtréfálják ugye az étellel, meg a vendégeskedéssel, örök barátságot kötnek, és azóta a gólya és a róka a legjobb barátok az erdőben. És nagyon szerencsétlen belerohannak a naplementébe. Már az nincs. Kézen fogva. Nálunk minden mesének van egy alternatív befejezése. Tehát annyiszor kell elmesélni, hogy valahogy mindig formálódik, aztán egy végleges formában már a gyerek rászokik arra, és onnantól kezdve csak úgy tudod mesélni. És Benni már szembesült az eredeti mesékkel? Soha nem hallotta, és de nagyon nagy világ omlan össze bennem, ha valaki elmondaná, hogy nem mászik a rókafára, hát nem eszik sült békát a mesében, nem. Képzeld, az óvónéni bent elkezdi mesélni el alvás előtt valamelyik sztorit. A gyerek szól. Nem. Halál maga biztosan kijavítja, hogy nem. Felmászik nem. A róka, fáradt az óvónéni, meg így nézi, hogy ki mesél neked otthon. Az sült, ez a béka. Igen. Jó ez. Jó, ezek az afrikai befejezések. Na mindegy, visszatérve a gólyára, szóval megérkezett. Ez olyan, mint a medve az árnyéka? Tehát akkor most már tavasz van. Elkezdhetünk készülni a tavaszra. Megjött? Hát, hihetünk még a madaraknak? Hihetünk. Nem tudom. Hát szerintem igen, mert hogy ez nem állatkerti, mert ugye ott tényleg előfordul az, hogy ilyen elfelejtik kinyitni az ajtót, és nem tud kijönni a medve. Érted? Tehát, hogy a hangáik azok gyakorlatilag úgy kavarják a lapokat, ahogy akarják. Persze, ők nagy manipulátorok, persze. Tehát valahogy bent tartják a medvét. Meg az állatkerti gólya nem is tud repülni. Nem, mert visszavágják egy picit a szárnyát szerintem. Igen, meg nem is nagyon akar, miért akarna elmenni? Hisz háló van a feje fölött, hova menne? Van csomó érdekes, egzotikus állatot látod. Ki a fene akarna elrepülni, igen. Na jó van, Oven bácsi, Beru néni, valakire rányítunk, már mint hogy rájuk, és a játékosunk pedig már itt is van. Oven bácsi és Beru néni. Nem gond, ha nem vágod a párologtatók bináris nyelvét. De ha jó a fület, kitalálhatod, mit dúdolnak a buckalakók vidám szomszédai. Oven bácsi és Beru néni. A párafarm csalogányai. Halló, jó reggel! Halló, sziasztok, Zsófi vagyok. Hello, Zsófi! Zsófi, honnan hívsz minket? Fehérváron. Na. Oda is el kéne mennünk, gyerekek. Igen, már. Most már van vagy 10 turné helyszínünk tavasszal. Igen, tehát, arra az 5 napra. Erre az 5 napra most már egy 8-10 helyszínbe ígértünk, mindenhova el kéne mennünk. Fehérváron mindig jól sikerült. Szeretem. A kitelepüléseink. Igen. Nagyon jó hely. Igen. Nagyon jó volt. Soha nem sikerült. Nem jöttél még soha?
Nem, mert az a baj, hogy nem Fehérváron dolgozom, és amikor jöttek, akkor én sosem vagyok ott. Mindig ott a buszvegállomás és a gyorsétterem között vagyunk valahol. Tudom, ott a pláza környékén. Így van. Szemben a plázával. Már tavasz van, jó az idő, az klassz, klassz kis kitelepülés. Fehérváron mindig nagyon sokan vannak. Sokan. Hát hányra jársz dolgozni? Hát én 8-ra. Na, egyébként. Hát akkor 6-tól 7-ig tudsz jönni. Aha, hát igen, csak azt fel kell kelni. Hát jó, hogy mit dolgozol egyébként, Zsófi? Hát én oknányirodát vezetek egy másik kis városban. Így ezzel foglalkozom, meg mellett a zenélek, én dobolok egyébként. Nem mondod, tényleg? Jó. Na. Igen, úgyhogy... Ez ami lányzenekar, vagy... Hát eddig nem az volt, most már társban van egy lányzenekar, és igen, eddig fiúkkal próbálkoztam. Mert hogy így a zenekar téren. Milyen érdekes, hogy okmányiroda, hétköznap nem, ilyen kis, kis kosztüm, pedás, kis kosztüm, mosolyogén a fénykép, útlevél hosszabbítás, stb. Aztán utána meg mész és szétvered a dobot egy fiú zenekaron. És az okmányirodában mit csinálsz? Milyen részlegen vagy? Autó vagy út? Hát én vezetem az okmányirodát, és vannak kollégáim, akik ugye ügyfélfogadást mondunk. Igen, te vezeted, a többiek dolgoznak. Az jó. Az egy jó felállás. Na jó van. Zsófi, mutassuk akkor, hogy mit csinálnak? Aha, nagyon izgulok, úgyhogy általában kiszoktam találni, mikor megkezdik. Na, hát... Egy dobosnak ezt tudni kell. Igen, én azt gondolom, hogy nem lesz annyira nehéz, mert látom a monitoron, hogy mi van. Doktor, mutassátok, légy. Jó, mutatjuk, mit csinálnak, figyelj. Oké. Okay. Gólyák, tudtam. Szombathelyen vannak. Ennyi. Elmente gólyálesre. És ugye ő a friss ételekben, hiszát. Igen, Óven bácsi vadászik. Elment egy kis betevőt szerezni a kis Luke-nak, igen. Mutatjuk, mit énekelnek, figyelj! Okay. Ugye, ugye? Ú, basszus, nem tudom, ki az előadó, de... Nem áll. Hülyéskedj, hát ez... Miért nem játszok? Még egyszer lehet? Hogyne, ugyanekkor a részletet, figyelj! Azt hiszem, a sapka ugrani fog. Vegyük ki a sapkát? Aha. Igen? Aha. Még ez nem le. Nehéz. Jó. Haragudni fogsz magadra. Figyelj, kivettük a nagyon. Sapkát, jó? Figyelj, mutatunk egy hosszabb részletet. Ez... Na, az. Green Day? Igen! Bizony. Jó, 2-4 alattam én. Igen. A Green Day ezen korszakát szerettem. Jó, és jó dalok voltak, igen. A When I Come Around meg ez, ezek jó dalok. Jó, itt ez, igen. Jó, figyelj, Zsófi, ugye? Igen. Egy az egyben olyan a hangod, mint a BPL lappal basszítén Zsófinak, nem? Tényleg? Írj egy hallgat, és tényleg igazol. Igen. Zsófi, figyelj, kivettük a sapkát. Hát sajnálom, de nem baj, azért jó ez így. A többi megvan. Jó? Oké, nagyon szépen köszönöm. Jó munkát neked. Ciao, köszi. Ó, köszönöm, sziasztok. Hello. Szia. Ez egy jó kis Green Day dal volt. Jó. Ugye? Utána is jöttek azért nekik szép számmal slágerek, de ezeket mi most egyelőre nem játszunk. Majd talán a jövőben. Hiszen szélesek a táblatok. Igen. Egy percen pontosan 8 óra várunk friss közlekedési híreket, mi pedig jövünk a hírek után. 8 óra, most pontosan 13 perccel. Hello mindenkinek. Jó reggelt, hétfő van, ez nem túlságosan jó hír. Mi is próbálunk hozzászokni a gondolathoz. Viszont egyre jobb lesz, mert holnap kedd után a szerda, a csütörtök és itt a hétvég. Fő a pozitív hozzáállás, igen. De legalább az eső már nem esik. Nézzük a jó oldalát a hétfőnek. Nem, egy plusz 10 fokocska lesz ma, az eső itt legalábbis Budapesten nem esik, és még közlekedési híreink is vannak. Kacsótán, jól mondom, ékezetnél. Kacsótán, Kácsótán, Kacsőtán. Kacsatán. Van egy választás, igen. De legyen mondjuk Kacsótán, jó? Vagy Kacsótan, nem tudom. Hatos főúton Pécs felé trafi készít szép fotókat, Jucuka küldte nekünk ékezet nélkül, ezért nem tudtam beazonosítani a dolgot. Sopronból a határ felé a szépségcentrumnál mérnek. Lassan egy hete minden nap. Sopronban van ilyen szépségcentrum. Hát viccelsz. Igen. A soproni nőknek jár. A soproni szépségcentrum, világhíres. Csepel, Rákóczi, Ferenc út mindkét irányban lépésben halad, ha tudjátok az okát, mondjátok, oké. Mérnek a 83-as főúton a Szentlélek temetőnél, méghozzá a Győrbe érkezőket. Úgyhogy ott is mindenki figyeljen. És igen, köszönjük szépen. Ott nyilván azért van egyébként Sopronban, mert nagyon sokan jönnek át a sógoroktól. Bizonyám.
De hát a sógorok ha már mennek gyorsan. Ha már a fogaikat megcsináltatták. A szépség. Nem, a szépség szóra gondol. Ja, azt hittem a trafira gondolsz, hogy azért van trafi, mert sok a sógorról. Igen, átértek száguldozni. Igen, jó, eurót, beszedjük tőlük. Mi? Az osztrákok száguldozni. Ja, hogy a szépség szalon. Persze, átjönnek, megcsináltatják ugye a bal felső hármast, és akkor utána meg elmennek egy arcpakolásra. Tehát az osztrák szépségeknek készül ez a szépség, szóval, hogy még szebbek legyenek? Figyelj, vagyunk be őszintén, az osztrák mosolyok csillogása és perfektség az csak miattunk van. Hát, ott egyébként rohadna mindenkinek a száj. Hát olcsóbbak vagyunk. Igen, hát sokkal olcsóbbak vagyunk. Írországból is, Londonból is repülnek át hozzánk fogokat csinálni. Ez most már azért kicsit lefelecseng ez az ágazat, de azért ez egykoron nagyon ment ez a Írországban megcsináljuk magát, ugye a leletet leveszük, ide irányítjuk, itt megcsinálják a fogát, majd visszarepül hotellel, reptérrel, taxival, mindennel ilyen. Ugye és még ilyen fogászati iroda volt. És még így is megéri. És még így is megéri. Igen. Egy csomó vonzó lehetőség van. Most láttam pont egy hirdetést, azt hiszem azt is az íreknek, vagy a tán angoloknak hirdetik, pénteken este repülőre ülsz, elérkezel Budapest, és vasárnap reggel indul vissza, és romkocsma járatnak hívják. Föl van sorolva tétetesen, hogy mi van az árba. Szállás, az nincs. Minek? Péntek este megjössz, és vasárnap reggelig pöröksz. Abszolút igazad van. Hát minek? Hát az eljössz, elmész három romkocsmában, végigjárod a Kazinci utcát. Tulajdonképpen meg is vagy, igen. Na mi lesz február 18-án? Üt az órán, gyerekek, jön az aszteroida, megint itt hallom a kislány, miket mondogat. Hihetetlen, már a húsba is szteroidba, a levegőbe is szteroidba, mindenhol jön a szteroid. Valami baromi nagy aszteroida jön, és mindig meghallok egy ilyen hírt, mindig arra gondolok, hogy te jó Isten, riogatják itt hát az igen, embereket. Csak aztán ezek erről mindig kiderül, hogy egy ilyen pár millió kilométerre tőlünk jobbra vagy balra húz hát el. Hát a föld közelnek számít egyébként. Meglátunk. Föld közelnek számít, tehát ez egy ilyen 1.300.000 kilométer, 1.5 millió kilométer, ami nem tűnik olyan, tehát soknak tűnik, ha mondjuk az autódban van benne, és úgy akarsz használt autót venni, akkor azért úgy sok, nem? Hát mennyi van benne? Hát 1.1 millió pördült. Másfél milliónál pördült az óra, igen. De hogy jön valami nagyon nagy, állítólag, és február 18-án észlelhető lesz. Nem kéne összeszerelni ezt a távcsövet, és átjönni egy ilyen közös aszteroida nézésre? Hát, szerintem igen. Ari vagy, most akkor most melyik részére gondolsz, hogy én menjünk, hát mi a Janival összerakjuk neki? Hát valami ilyesmi, ilyen közös aszteroida nézés. 300 méter átmérőjű kis száguldó kövecske zúg el mellettünk. Azért az így megérkezne ide, az nem kicsi. Az nem kicsi. Három variációval, srácok. Vagy nem jön, vagy rosszul van belé, vagy már nagyon közel van, még nem látok semmit. Egy futballpálya méretű körülbelül, ugye? 300 méter, nagyjából. A távcsövön is, igen. Futballpálya méretű egyébként. Az már szólna. Valljuk őszintén, ott már nem tartana a haj Berlinben sem. De most az van, hogy megint azért kiabálnak, hogy majd beleérünk a csóvájába, és megváltozik a mit tudom. Nem, semmi, ez csupán csak csillagászati szempontból. Jó, hogy te meg tudod nézni, hogy van egy kis távcsövöd, és be tudod fogni, és meg tudod találni, akkor ez így a csillagászoknak nagy élmény. Látni egy ilyen követ így elzúgni mellettünk, de hát ennél azért már volt közelebb is. Tehát ez a 1.5 millió kilométer azért ettől nem rándul össze a gyomrom. Nem, az van, hogy mindig, amikor ezt behirdetik, akkor mindig felhős az ég, azt észrevettétek? Hát ne láss, becsapódik. Tavaly is volt ilyen, én felkészültem, hogy nézem, és egy rohadt felhők miatt semmit nem láttam. De kinyitottál egy kempingszéket fönt a tetőn? Kivontottál egy sört, és váltad a végén. Egy sört, itt hátra döltem. Igen. Gyorsan még levágtál egy malacot, hát az utolsó. Nyitottál egy sört, és ha jönnie kell, gyere te rohadék, tégy próbára, Feri, nyugodj már meg. Kényelmesen, jobb kezembe egy sörrel, bal kezem a gatyámba. És ezt üvöltöttem, tégy próbára! Itt vagyok! Feri, ne arra úgy, egyrészt aludnánk kettő millió kilométerre zúg el tőlünk, úgyhogy gyere le a tetőről, feküdjél le az ágyadba, nyugodjál le, rohadtul nem fog becsapódni. Na mindegy, hát... Az az érdekes egyébként, hogy ugye vannak ezek a rádióteleszkópok, meg van ez a rádióteleszkóp hálózat, aminek tulajdonképpen a feladata nem más, mint hogy keresse a potenciálisan veszélyes objektumokat ugye az űrben, és előre jelezze nekünk, ha baj lesz. Na most kérdezem én, hányadika van ma? 17. Kérdez bármit. Szinte minden benne van az adás mellettünk. Kettő nappal ezelőtt vette észre, hogy érkezik ez az aszteroida. Tehát tulajdonképpen... Hát akkor nagyon jön. Egyrészt nagyon jön. Hát akkor nagyon. Igen, de nem is az a megdöbbentő. Egyrészt nagyon jön. Kettő, hogy mi van, ha mondjuk ez háromszerre körül és föld közelbe kerül, érted? Tehát hogyha ilyen pici a lehetőség, hogy ezt valójában kiszúrják, és mondjuk az égboltak az 1%-át tudják mondjuk fürkészni sok-sok dollármillióból, akkor itt, ha most egy háromszor ekkora jön, és keresztezi
az se biztos, hogy észreveszik. Nyilván vannak előre kiszámítottak, amikről előre tudnak, mert az egyszer már itt volt, körbeér, valahogy újra megérkezik. De hogy nem nagyon sikerült azért ezt olyan sok-sok hónappal ezelőtt elő észrevenni. És az a bajom, hogy most mi van, ha ez az aszteroida, ami jön érte. Vagy bármi is, ami érkezik. Eltereli a figyelmét ennek a rendszernek egy másikról. Tényleg mindenki jobbra néz, közben meg balra jön a nagy. Jön egy marha nagy. Aszteroida. Hát, akkor... Érted? Akkor mi van? Akkor... Hogy az aszteroid, csak azt... főnöke mondta, akkor gebasz van. Igen. Gebasz. És jön az aszteroid, és azt látja, hogy 6 milliárd ember néz balra. És várja. Ja, igen. Milyen furák ezek a földiek, nem is veszik ez, hanem bam, és megérkezik jobbról, és vége. Azt mondtad, hogy 1%-át tudja figyelni az égboltnak. Hát azt mondják, nem tudom, hogy pontosan mennyi, de nem sok esélyünk van, igen. Igen. Ha volt egy kisebb tavaly, vagy tavaly előtt, arra emlékeztek 2012-ben valamikor? Igen. Az egy 27 000 kilométerre ment el a Földtől. 27 000 kilométer. Hát kettőt pislogsz, ott vagy. Tehát a repülő van 10 000 méter magasan, vagy 11 000 méter magasan. 27 000, azért az nem sok. Ez meg most másfél millió. Ez másfél millió, ez egy picit arra. Jó, de ez a pici az nem jelentett ránk semmiféle veszélyt. Ezt már az elnevezés is mutatta, ez volt a Szutyok 2. Hát ugye volt az, ami ott hol van, ez a Cseljabinsz, vagy mi volt? Ugye? Nem, ez egy atomürömi. Ugye, ami felrobbant, egy 20 méter átmérőjű, betörtek az ablakok. Ja, igen. Emlékeztek, igen, vannak, igen, róla videók. Beesett a Föld légkörébe, és mint a Szibéria felett darabokra esett, és ugye ez egy meteorit volt, Cseljabinsz felett, és ugye mutattak ilyen száguldó ilyen tűzgömböket, betörtek az ablakok, brutális. Most ez körülbelül 20 méter átmérőjű volt. Az üvegesek napja. Igen. 20 méter átmérőjű, a hiroshimai atombomba erejének a 15 vagy 20-szorosával robbant fel. Most gondold el, ha egyébként egy ilyen kis focipálya méretű így valahova megérkezik. Az nem lehet. Mi nem lehet? Miért nem az lehet? Az nem lehet, hogy a hiroshimai atombombának 20-szorosával robbant fel. Ha a hírek, akkor arról szóltak, de nem. Igen, lehet, hogy túlzóak voltak. Hát, hogy a Cseljabinsz felett volt. Próbálj kifejteni ezt egy kicsit részletesen, hogy mi értem. Lehet, hogy párszorosan, nem tudom. Most de akkor nem a légkörben robbant fel. Nem, hát a becsapódás maga, hát ezek nem robbantak fel. Ez nem lehetett a becsapódás 20-szorosa a hiroshimainak, hát de. Akkor ott nem maradt volna semmi. Hát nem is maradt, ahova becsapódott. Hát láttad azokat az üvegeket? Fia, akkor próbálom meg így levezetni, nagyon tudományosan. Akkor valószínűleg 20-szor akkora robbanást, vagy 20-szor akkora pusztítást kellett volna végeznie, mint annak idején a hiroshimai atombombában. Hát csak nem a városra esett közvetlenül, hanem nagyon messzire mellé, de akkor. De meg nem érjük, hogy a Földön robban, vagy a levegőben robban. Hát de a nukleáris robbanófejeknél is van úgy, hogy ugye sokféleképpen robbanhatnak, attól függően, hogy van beállítva. Aha. Valami volt Cseljabinsz felett, ez a lényeg. Na mindegy, betört egy csomó ablak. Azért ez egy 20 méteres átmérőjű volt, ami egyébként tényleg a levegőben ment szét. Tehát a levegőben pukkan, nem ért földet, és a nyomás az, ami ugye betörte az ablakokat. Szóval, ha egy ilyen focipálya méretű mondjuk így megérkezne, az csúnya. Nagyon nem? Nagy bajba lennénk. Mondanák, hogy van két nap? Biztos mondanák. Szerintem nem. Nem mondanának, se erről mindig annyit beszélünk, de mondanának valami? Két nap anarchia. Hát nem tök mindegy. Hát nem. Most nem. Addig is még azért. Tehát aljas módon ők magukat kimentenék, de nekünk nem szólnának? Aha. De kik nem. Azok, szerintem de kik azok, akik ki? Igen. Tehát hogy tudod magad kimenteni? És fölszállsz a levegőbe, és mi történik? Repülsz egyet az Air Force One-nal, oké, és aztán valahol vissza kell szállnod. Szerintem biztos, hogy az lenne, hogy akik már pontosan tudják, hogy mikor érkezik, nekünk azt mondanák, hogy egy nappal később jön. Azért, hogy a mindenki csinálja mindenkivel akcióban, ők legyenek az elsők. Lefölözik a hasznot, és akkor utána. Mi rákészülünk az utolsó napra, hogy na akkor majd utána, akkor már tényleg mindenki. És akkor ők egy nappal korábban már elkezdik. Ez annyira érdekel engem egyébként, hogy valójában mondanák-e, hogy egy hét. Szerintem bemondanák, ha már ilyen teljesen egyértelmű lenne, tehát mondjuk a NASA csillagászai azt mondanák, hogy igen, nincs esély a kikerülésre, igen, gyerekek be fog csapódni, mondjuk egy nem tudom, Los Angeles méretű, és szökőár, cunami Európát letarolja, Amerika eltűnik, szerintem bemondanák. Hogy mi lenne? Szerintem... A totális anarchia nyilván, te egyik pillanatról a másikra mindenféle kontroll nélküli abszolút, jó, de abszolút akkor már... káosz, tehát ott nem tudsz megállítani Egyesült Államokat, se Afrikát, se Európát, semmi. De akkor már nem rabolsz magadnak PS4-et meg. Nem így működik. Nem így működik. Mit csinálsz vele? Semmi, az emberi lélek máshogy működik. Ha egészen tudod, hogy nincs kontroll, akkor
akkor tök mindegy, hogy mi van. Az a lényeg, hogy nincs kontroll, bármit megtehetsz. És akkor elindul egy ilyen rablás, fosztogatás, erőszak, ott vége van. Biztos lesz, ott vége van. Hülye, aki elkezd lövöldözni, mert már úgyis mindegy, csak kipróbáljuk, hogy hát nézd meg, a Párizsban, amikor autókat gyújtogattak a Los Angeles-i földrengés, hát mindig vannak, akik jó, még a egyébként... Jó, a nem kell ahhoz egy meteorit érkezése, hogy a külvárosokba, a bevándorló. De aztán, hogy egy hét és lekapcsoljuk a lámpát. Egy hét és végre nem tudjuk kikerülni, összeült a NASA, az amerikai elnök nyilatkozik, ahogy ezt ugye sok film földolgozt. És azt mondják, hogy köszönjük szépen, egy hét, vigyázzanak magukra, és a kép elsötétül. És néznék egy most, hogy na Jani, most mi lesz? B-terv, Feri, még egy malac, ugye, hogy mi a fenét csinálnánk? Elindulnám mondjuk a rokonaidhoz. Ha? Óriás dugó az autópálya, mindenki. Maguk csinálják, amit akarnak, én minden esetre átmegyek Sophie Marceau. Te még úgy gondolod, most hogy sikerül. Úgy gondolod, hogy Sophie Marceau még meg az utolsó alkalom. Igen, mindenkinek meg. Na, de tényleg mit csinálnál? Tessék, egy heted van. Bemondja ma a NASA, hogy ez a február 18-ai aszteroida egyébként föld közelben van, egyébként, mit tudom én, nem kértem február 20-án, mit tudom én, New York méretű, nem tudjuk elkerülni a becsapódást február 20-án. Becsapódik Arizonába. Az amerikaiak tudják, hogy azonnal vége, és hozzánk meg megérkezik egy ilyen kis atlanti-óceáni lökéshullám. Mi a fenét csinálsz? Összegyűjtöd a családodat, és valahol a kertetben ásol valamit? És megpróbál. Nyilván az élet össze sokkal erősebb, mint hogy fölad meg, nem tudom. De mi történik az akteleki cseppkőbarlangba? De nem most komolyan, tényleg. Oké, bemész egy barlangba? Aha. Vagy azt mondod, hogy az élet nem úgy működik, hogy minden mindegy, akkor meghalunk. Tehát ennél azért sokkal erősebben dolgozna benned az életösztön. Meg a túlélés, az, hogy rágyere. Abban a pillanatban hirtelen minden baromi fontossá válna, hogy te nem akarsz ebbe beledögleni, hogy most jön egy aszteroid, de te valahogy ezt túl akarod élni. Ugye, mindenki jó, de mit csinálsz? Betonozni már nincs időd. Hát, mi a fenét csinál? Hát mindent megengednék a gyereknek, amit addig nem engedtem, mert megnézhetné a horrorra akadva sorozatot. Abban túl csúnyán beszélnek, de nagyon régóta már felkeltett a gyerek érdeklődését. Fú, gyerekek, szerintem el se tudjuk képzelni. Tehát, hogy magad köré gyűjtenél mindenkit, igen, nagyokat beszélgetnétek, együtt lenne a család, és ülnétek és várnátok. És akkor mit tudom én, néha bejelentkezem valaki a NASA-tól, hogy még két nap, hát sok szerencsét. Miről beszélgetek? Megnéznétek a régi képeket, meg a régi közös videókat. Valószínűleg nem tudnám, mit csinálni. Egyrészt anarchia lenne, tehát abban a pillanatban, tehát valahova el kéne barikádoznod magad. Tehát fosztogatások, tüntetések, mindenki megőrülne. Tehát szerintem ilyen nem várt káosz lenne. Igen, és aztán, hogy jövök egy elnézést, rosszul számoltuk ki a koordinátákat, mégse. Ja, de miért? De szerinted mi? Most jó, igen, és megjelenik a NASA-tól, csak bolondozunk. Lenne egyébként... És mondjuk csak képzeljétek be, és naponta lenne egy bejelentkezés. A CNN-en 24 óra, 23 óra 50 perc. Sok szerencsét. És eltűnik. És menne az óra. És menne az óra. És csak mindig annyit mondanánk, hogy nem tudunk mit csinálni. Isten áldja önöket. Sok szerencsét. Kép elsötétül. Adások szépen leállnak. Egy idő után nem működnek a rádiók, ugye bezárnak a tőzsdék, senkit nem érek. Abban a pillanatban minden, ami addig fontos volt, abban a pillanatban egy perc alatt teljesen értéktelenné válnak. A felhalmozott pénz, a tőzsde, az anyagiak, teljesen, tehát egy hét alatt olyan szinten értékelődne át minden, hogy döbbenet, hogy minden, amit hajtottál meg, ami fontos volt, az egyáltalán nem számítana, és minden, amit nem foglalkoztál eleget meg, nem foglalkoztál vele, hogy fölborulnának a prioritások. Kit érdekelne, hogy mi van a tőzsdén? Most ezt határozza meg a mindennapinkat. Kit érdekelne, mennyi a dollár? Kit érdekelne, mennyi a benzin? Senki. Nagyon fontos lenne, hogy mindenki tegye azt továbbra is, amit addig is csinált. Érted? Csak egyszerre két nővel. Így van. Ugyanaz, csak két nővel. Van. Ezért már sokáig nem tudunk sugározni, de még egy nyilatkozatra van lehetőségünk. Jó napot kívánok, Matolcsi György vagyok. Tovább vágjuk az alapkamatot. 15%. Igen, igen, nem hiszünk az aszteroidákban. Nem hiszünk az uniónak. Akkor is azon az úton. 0,5 kamatvágás hajtjuk végre, arvatt életben. Akkor is. Gyuri bácsi, már nincs adás. Nem. Gyuri bácsi, ez már hangosítóink sincsenek, nem tudjuk. Sajtót tájékoztatót. Szóval, és akkor mit tudom én, megjelen az Amerikai Egyesült Államok, és azt mondaná, hogy hölgyeim és uraim, utoljára szólok önökhöz. Vigyázzanak magukra. God bless. Amerika. Kép elsötétű. Csókoló. Ülnél a családoddal, és onnát bejön egy 6 óra. A magyar átélő. Jó estét kívánok, Novák András vagyok, Líbiában. Csak, hogy 6 óra, 5 óra, 4 óra, és az utolsó óra. És aztán vége van. Na? Hát ez kemény lenne. Hát nagyon. Nagyon. Mobil szolgáltató szerintem nem működne, tehát telefonon nem tudnánk beszélni.
autóval már nem nagyon tudsz eljutni helyszínekre, hiszen valószínűleg mindenhol éppen még mindenki úgy érzi, hogy betör egy utolsó keravírba és életelettévét megszerzi, akkor az még nagyon nagy biznisz lesz. Az lenne jó, hogyha a végre utoljára mindenki tök őszinte lenne. Tényleg. Tehát, hogy az összes nyilatkozat nagyon őszinte. De kiírja meg? Ki veszi föl? Ki ad senki? Tehát, hogy onnan mindenki bevallana mindent, ami tényleg nem volt igaz, érted? Elmondaná az a mobilszolgáltató, hogy az csak névleges a 100%-os lefedettség, érted? Tehát, hogy... Jaj, lenne egy ilyen utolsó nagy coming out, amíg mindenki kapna egy napot, hogy elmondja, hogy hazudott és miért? Család összegyűjtés, egy helyen üldögélés, nem? Nem is. Ti még az utolsó szerránot benyomnátok. Viccelsz, hogy még meghalna egy jószág azon a héten. Valószínű. Az akkor ez... már, várjál Feri, az akkor már eutanázia lenne. Tehát tudod, hogy ez már kegyes halál lenne. Kegyes halál. Már szívességet tennél a mangalicának. Akkor kettő halna meg, és velem jössz te is. Tényleg, hogy a nagy igazságok kiderülnének. Igen. Hányan gondolnák, hogyha a saját kertjükben vagy valahol ásnak egy bunkert, akkor az túlélik, nem? Valószínűleg a kertes háza környéken ezt látnád, hogy mindenki baromira elkezd ásni, mert azt hiszed, hogy a föld alatt, hogy ott van valami esélyed. Gyors kötőbeton van még. Ivóvizet mennyi idő alatt fogynál az élelmiszer a boltokból, mennyi idő alatt szűnne meg az infrastruktúra, az áruszállítás pillanatok alatt, tehát semmi nincs. A kocsi helyett már 2 kiló liszt, ami elkezdene sokkal fontosabb lenni. A pénz és mindenféle elveszti az értékét, az élelem felértékelődik, tehát tök más. Érdekes. És az is minek, mert ugye, ha ez a becsapódás megtörténik, akkor olyan méretű károsodás van a Földön, hogy nem lesz alkalmas az életre. Később tette magát a becsapódást a bunkerben, ugyan túléled, de nem tudsz kijönni. Hát igen, valószínűleg egy életösztön, ami dolgozik benned. Na jó van, nem csapódik ez most be másfél kilométerrel. Nem. Én sajnálom azért, hogy akkor ez az őszinteségi hullám, ez így elmarad. De erre te ráfűztél. Persze. Erre is. Most már bevallatjuk, Kennedy öngyilkos. Igen. Ott Dallas van valamikor, igen. Na jó van. Oké, fél 9 pontosan 1 perccel. Senki ne rémüljön meg, jó? Mert Karolina is mondja ezt az aszteroidát, de egy potom másfél millió kilométer, úgyhogy nagyon nem kellettől félni. Nem, mint ha valaki megijedt volna. Hármas ugrásra lehet jelentkezni, jó, SMS-ben, ha valaki úgy érzi, hogy tudja a kérdésekre a választ, vagy nagyon nagy az önbizalma, vagy szeretne ajándékcsomagot jelentkezni, mi pedig jövünk a hírek után. 3:49 lesz pontosan 4 perc múlva. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. T-36 óra. Hölgyeim és uraim, Isten áldja önöket. Bejönnénk még? Viszontlátásra, vigyázzatok magatokra. Várom az őszintességi rohamokat. Erre leszarnám már, bocsánat, hogy melyik szolgáltató vert át, vagy annyira mindegy, már aki mit mond. Bejönnénk még T-36-kor? T-36, micsoda? Hát az lenne az így. Na, az viszont egy jó adás lenne. Az viszont még egy jó adás lenne. Még lenne fracking, meg valaki még szolgáltatna. Nem hiszem, hogy T-36-nál még valaki szolgáltatna. De még egy utolsó tolnánk, nem? Tudnék mit mondani. Igen. Te is? Tudnék. Úgy elindulnék egy picit, megindulnék. Nem tudom, hogy vagytok vele, meg tudnék indulni. És egy-két dolgot így nagyon el tudnék mondani. Mindenféle következmény nélkül. Jaj, de szép lenne. Hát majd egyszerre lesz egy utolsó adás, akkor az ilyen lesz. Viszont van egy hallgatónk, aki csillagászkodik, és hallgatott minket, illetve a megszólalást, és hozzá tud szólni érdemben. Krisztián, itt van már? Hello, Krisztián, jó reggelt kívánunk! Sziasztok, jó reggelt! Hello, te az MTA csillagászati központ munkatársa vagy, tényleg? Jól? Igen, és meg a szakterületem is az a kis bolygók, úgyhogy... Ó, hát akkor hallottad, hogy itt mi miről beszéltünk. Akkor hallottad, hogy mennyire értünk hozzá. Figyelj, a legfontosabb, hogy szerinted mondanák egyébként, ha fölbukkanna egy, nem tudom, 2 focipálya méretű, és keresztezni a föld pályáját, és mondjuk 72 óra múlva becsapódna, mondaná a NASA, vagy mélyen hallgatnának róla szerinted? Hát szerintem mondanák, mert ha nem mondanák, akkor szétzavarnák őket nagyon gyorsan. A kongresszus meg minden, hogy ezt a sok pénzt nekik adják, és aztán még el is titkolják. De valójában arról van szó, hogy ez nem a NASA privilégiuma ezeket az égitesteket észlelni. Amikor ezek eljönnek a föld közelébe, annyira fényesek, hogy egy bármi, amatőr ti is bementek a boltba, nem is olyan drágán vesztek hozzá felszerelést, egy digitális fényképezőgépet, egy kisebb távcsövet, és otthon, kertből, hanem Budapest közepén laktok, tudtok ilyen kis bolygókat megfigyelni. Tehát ez nem valami őrült, mély, tudományos dolog. Ez na de várját, ahhoz, hogy tudjak kis bolygót, az már tudnom kell, hogy honnan jön, meg hogy hol van, nem? Vagy te fürkészed az eget, és egyszer csak észreveszel egyet? Olyat is szoktunk, persze, igen, szoktam kis bolygókat keresni is, meg nagyon sokan foglalkoznak ezzel. Olyan amatőr csillagászok, akik nem tartoznak sem a NASA, semmilyen kormányszerv égisze alá, olyan programokat működtetnek, hogy ők is rengeteg ilyen égitestet észrevesznek, amit korábban megtaláltak, azt követik. Tehát ez nem egy ilyen szűk tudományos elitnek a
a privilégium, amit mondjuk a fekete lyukaknak a kutatása, ez bárki, egy hétköznapi ember is bekapcsolódhat ezeknek. Honnan az tudod, hogy te vagy az első, hogy megjelölitek valahogy? Vagy ez hogy Balázs 0-1 lenne. Tehát te észreveszed valamit, nem tudom, a Vénusz mellett valahol ott jön a nappali égbolton, honnan tudod, hogy valahol melyik kis japó valahol nagyon messze Ázsiában nem vett észre ugyanazt? Vagy ez ilyenkor hogy megy? Hát csak reménykedem benne, van ennek egy gyűjtőközpontja Amerikában, ahol minden csillagász, amatőr csillagász küldi ezeket az adatokat, és ott eldöntik, hogy kinek az e-mailje jött be korábban, és akkor ezt elfogadja mindenki. De nincs mereted egy ilyen kapcsoló, vagy mint ahogy hívják a sakkozóknál ez az óra? Hogy az óra. Megvan. Hát inkább csak ébresztő óra. Neked van már sajátod? Van már sajátod, amit te fedeztél fel? Hát igen, én több száz kis bolygót találtam már. Amik a Föld közelébe is jönnek. Úgyhogy hát ezzel foglalkozunk, ez most egy nagyon forró téma, hogy különösen egy éve ott a Cseljabinszba betörte az ablakokat az a meteor, azóta ez még nagyobb hangsúlyt kapott, úgyhogy foglalkozunk. Figyelj, mennyi az esélye annak egyébként, hogy úgy bukkanjon föl, hogy tényleg két nap van? Mert ugye hallani olyanokról, amik x év múlva majd keresztezik a Föld pályáján, de olyan, amiről effektíve senki nem tud, egyszer csak valaki balra néz a kis kukkolójába, és azt mondja, hogy jé, itt van, és mondjuk 1 kilométer átmérőjű. Van ennek reális esélye? Van reális esélye, de az 1 kilométernek már nincs nagyon. Ugye a nagyokat már mind megtaláltuk. Ez a jó, hogy a nagyok azok fényesek, de egy ilyen kisebb, az mindenképpen még váratlanul ránk törhet. Kétségtelen, hogy kell még néhány évtized, hogy teljesen felterítsük ezeket az apróikat. A kisebb az mit jelent? Tehát az egy földi halad? 100 méteres is akár. Tehát az már okozhat galibát. De nagyon pici az esélye, emberiség történetében még sose volt ilyen, hogy meteorit bárkiben, bármilyen ember életben kárt okozott volna. Úgyhogy ez egy nagyon ritka dolog, a természetnek egy része, mint a vulkánkitörés vagy a földrengés, ezzel együtt kell élni, de nagyon ritka. Még egy földrengésnél is sokkal ritkább statisztika. Mit okozna egy ilyen 100 méteres, ha mondjuk az nem ég bele a légkörbe, hanem becsapódik? Hát itt nem is nagyon, hát legalább egy 1 kilométeres krátert ütne, hát ez elég nagy galibát tudna már okozni, de nem is az a, igazából a lökéshullám meg a kidobódott anyag sokkal nagyobb területen okozna gondot. Tehát elég nagy területet letarolna egy ilyen jelenség, de nagyon-nagyon pici az esélye, és tulajdonképpen napról napra csökken, mert szinte naponta fedeznek fel újabb és újabb ilyen égitesteket. Ez a NASA-nak most egy kiemelt programja. Ha mégis jönne, akkor az megoldás, amit a filmekben szoktuk látni, hogy szétlövik, fölmennek, bombát tesznek rá, ketté robbantják. Ez működhet? Igen, ez a Bruce Willis koszos atléta trikóban, ez a legrosszabb megoldás. Volt ott egy Liv Tyler is. Hát jó, igen, kinek hogy. Ez a legrosszabb megoldás. Egy problémából többet csinálunk, tehát mindenképpen valamiféle eltérítéssel próbálkoznak még mostában. Vannak különböző tervek, ezeken kísérleteznek, és a következő évtizedekben ki is fogják próbálni. Most újabban a NASA nem is a Hold fele törekszik, hanem egy ilyen kicsi égitestre akarnak eljutni, pontosan azért, hogy megvizsgálják, hogy lehet egy ilyen sziklát ide-oda rángatni, kicsit eltéríteni a pályából, miből áll, úgyhogy nagyon komolyan most erre fókuszálnak, ilyen megpróbálják a néha kicsit elvonnak, vagy feleslegesnek tűnő űrkutatást egy ilyen gyakorlati haszonnal megtölteni. Hát vagy még mindig ott van a forró drót Chuck Norrishoz. Igen, aki visszadobja a napba, elkapja a szájjal, és visszaköpi a napba a kis kövecskét, igen. Még egy ilyen 100 méteres becsapódik, azt mondod, Galibát, ez konkrétan mit jelent? Tehát mondjuk ide a pénzverdébe megérkezik így a fejünk tetejére, a kerületnek lőttek tulajdonképpen? Hát a kerületnek, nem mondom, hogy a Balatonból is a pénzérméket szedegetnénk a pénzverdéből, de hát a biztos, hogy a kerületnek annak vége lenne. De épp tegnap találtam egy statisztikát, hogy a Föld felszínének kevesebb, mint 1%-án vannak lakott települések még mindig. Tehát 100 ilyen becsapódásból, ami egyébként is ritkák, de még a 100-ból csak egy érne lakott területet. Tehát ez ilyen 1000 vagy 10 000 évente egy következik be potenciálisan. A Föld területének 1%-a lakott? A Föld területének kevesebb, mint 0,9%. Hát megnézzük Ázsiát, Afrikát, Dél-Amerikát, meg a víz, ugye? Igen. Ugye eleve az óceánok egyből kiesnek, sivatagok, Antarktisz. Valójában még mindig nagyon kis részét népesítettük be a Földnek konkrét településekkel. Mondjuk ez nem vigasztal el azokat, akik bekapnák. Az nem. Srácok, ti benne vagytok, bocsánat, Párizst elvesztettük. Miért nem a 99-ben, Istenem? Figyelj, Krisztián, te értesz a távcsövekhez egyébként?
Igen, igen, mondjuk. Gondolom, ha felfedeztél néhány kis bolygót, akkor azért úgy... nem véletlen. Tehát nem veszem a 8-al lézer így az egetet. Szabadszeres észlelés. Nem, még a gyári beállításokkal hozta össze. Igen. Tud zoomolni az iPhone-nal, és akkor hogy felrakod az égre, és akkor kicsit van egy program, de létezhessen. Egy ideig csak 500 méterről érzékelt őket. Mert van egy rohadt nagy távcsövem, amit egyszer, ha már valaki tényleg elmagyarázhatna nekem, hiszek abban, hogy lesznek nyugodtabb éveim. De hallod akkor, használni. Hogy leülsz és vizet kérsz, ha meglátod. Ugye? Nincs nektek. Szerintem te ilyet nem láttál még soha, képeken se, Krisztián. Hogy nem ugrasz át egyszer megmutatni, hogy kell kezelni? Bonyolult? Nem, egyáltalán nem bonyolult. Persze megbeszéljük, és akkor ráirányozzuk egy ilyen föld. Fölcsúrol a kis bolygóra, aztán szaladunk, ha rossz fele megy. Ha ketten kell, hogy megemeljük, egy baromi nagy ilyen állványon áll, és úgy néz ki, mint egy boiler elfordítva. Igen. Tehát tényleg akkor a körülbelül, mint egy boilert felraktak volna egy ilyen állványra, azt így megdöntötték volna nem tudom hány fokba, egy az ég felé. Hihetetlenül nagy. Tehát igen. Így mutattam a fiúknak fényképeket, így ketten én tudjuk átkarolni. Én azt hittem, hogy ez a Kövér Berta az első világháborúból, aztán mondta, hogy nem az a távcső. Mindenféle fokok vannak a statív részén, amiket állítani kell, illetve van cserélhető, nem is tudom, az a belenéző, annak van egy jó neve. Jó belenéző igen, ennek a bocsánat, ennek van egy neve, igen, amely a könyvet is kaptam hozzá, azt így nézegettem. Puket. Igen, azt így lehet rajta cserélni. Abból van háromféle. És egy olyan 80 kilós a maga az állvánnyal, meg mindennel együtt. Tehát így néz ki. Remek, van többféle nagyításod. Megnézheted közelről és távolról ezekkel a cserélhető okulárokkal. Okulár, a nagymamám. A nagymamám mondta mindig, hogy add ide az okulárémat, igen, ugye, az okulár. Az okulár, igen. De ez már nagynak számít? Tehát ez már egy méretesebb darab? Hát így elmondásra, igen. Ez egy szép darab. Komoly egyébként. Utána tudsz nézni, hogy Hubble 2. Most ha Hubble cserélik, ezt fogják fölküldeni, igen. Még néha názások jönnek hozzám gyakorlatozni a garázsba, hogy csukott szemben szét tudják-e szerelni. De lehet, hogy rácsörögnék, hogy akkor gyere ki egyszer hozzánk, hogy itt mutasd meg nekem. Mert annyira sajnálom, ott áll, de hát jó lenne használni. Nagyon szívesen, erre én is kíváncsi lettem. Elmondás alapján ez egy nagyon komoly berendezés lehet. Igen, annak tűnik. Néha lemegyek, leporolom. Igen. Na jó van, Krisztián, köszönjük, hogy elmondtad ezeket. Nagyon szívesen. Köszi, ciao. Hello. Hát végre beállítanánk. Hát figyelj, ez annyira jó az a társadalom, hogy Krisztián beköltözne a kis szobába, mert azt mondta, hogy ez az új megfigyelési helye. Az a baj, hogy ki nem lehet hagyni. Mert ha bepárásodik, meg harmat megy bele, nem jó, meg a tönkre megy. Most mindig becipelni, kicipelni. Takard le. Hát idő után azért alá, tehát egy tavaszt vagy egy őszt azért ott nem bír ki az kicipelni, becipelni. Ez van, fix helyen lenne jó. Automatikus kupolád még nincs hozzám. Vagy építeni egy kis házat. Tényleg meg szeretném már tanulni használni egyébként, jó lenne. Na jó, hát akkor nem lesz még itt T-36 hát óra egyelőre, ettől nem kell félni. Nem. Na, mint egy ilyen. Sophie Marceau még akkor kicsit várja. Igen, akkor oltogassa az, aki érte. Te majd az utolsó napon, igen. Na jó, van hármas ugrás, játszunk már is valakivel. Hármas ugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki. Halló, jó reggelt. Sziasztok, jó reggelt. Hello, Dóra. Sziasztok! Dóra? Dóri melyik inkább? Dóri vagyok, igen. Éreztem. Dóri, Zsuzsi és Judit. Így vagyunk itt négyen a hármasok, vagyis egy hárman a hármasugrásra. Dóri, Zsuzsi, Judit, az három. Hárman vagytok? Így van, hárman. Csak közben itt megzavarodtam, mert szóltam a földökünknek is, nehogy probléma legyen. Na, mit csináltok, mit dolgoztok? Mi a Fejér megyei levéltárban vagyunk. De jó! Az nagyon jó meló. Jó, igen. Mit csináltok pontosan? Hát, iratokat rendezünk, ügyfeleket szolgálunk ki, kutatókkal foglalkozunk. Ja, például, aki családfát akar állítani, az oda is mehet hozzátok. Így van, vagy aki a szakdolgozatát írja, az találnálunk olyasmi anyagot, ami érdekli. Igen. Te jó. Történészek, irodalom történészek, mindenki jártál oda hozzátok valószínűleg. Így van, te jó. Őrület. Apámot. Imádom. Hát ez a te helyed, Jani. Na, nézze meg, hát akkor várunk szeretettel, Jani. De dolgozni, nem kutatni. Igen. Hát az gyere, önkéntesnek. Hát végül is, negyediknek. Három lányhoz azért. Nem lenne olyan rossz dolgot. Rossz, igen. Mit csinálnak a csajok? Nagyon csöndben vannak. Ott vannak körülötted, vagy hát arra mentek kicsit? Igen, mindenki hallgatózik. Itt van mellettem, várjuk a kérdéseket. De jól hangzik. Googli megnyitva. Ó, nincs levéltárban, mindent kézzel intézünk, nem gépi módszerekkel, de azért van egy kis Google, igen. Hogyha belegondolok, hogy Robinsonnak csak egy péntekje volt, nekem pedig mellettetek hétfő, szerda, péntek is. Ilyen szép napja egy lennének a törekkorodra. Igen. Na jó, figyeljetek, akkor jó, mehetünk? Jó, mehetünk. Dedikált nyakbaakasztóért így szól az első kérdés.
Melyik égtáj neve azonos egy egykori magyar irodalmi folyóirat elnevezésével? Nyugat. Hát kizárásos alapon az ember végigmondja, igen. Egy levéltárosnak, ez akkora zicser. Ez óriási volt. Még a Dél is jó név lenne. Ja, igen. Igen. Na jó, hogyan tovább, Dóri? Hát megpróbáljuk, menjünk tovább. Menjünk? Igen. Menjünk, jó. Itt szól a második kérdés dedikált Szatyoré. Nem, bocsánat, ezeket már nem dedikáljuk, gyerekek, mert a Szatyorra nem tudunk írni, a Sapkára hát nem tudunk írni. Hát elég szomorú azért. Csak már én mindig dedikáltat mondok, és most az utóbbi hónapokban ezeket már nem írtuk alá, pontosan nem. Azért, mert a Szatyron elmosódik, a Sapkát meg nem akarjuk elrondítani. Tehát nem dedikáljuk most ezeket, mert nem olyan az ajándék. Nem. És a hímzéssel nagyon lassan haladunk. Igen. Na figyelj. Melyik az a mini állam, amelynek két szomszédja Spanyolország és Franciaország? Melyik az a mini állam, aminek a két szomszédja Spanyolország és? Ezt kérdezte Balázs is. Franciaország. Franciaország. Nagyon nagy a csend. Andorra. Így van, ki tudta? Hát, a Judit. Judit, Judit nagyon jó. Judit nagyon okos. A Mozilla. Figyeljetek, menjünk tovább. Hát milyen jellegű a harmadik kérdés, hogyha meg szabad tudni? Sport. Sport, akkor megpróbálnánk. Ilyet sem hallottunk még csajoktól. Persze, mehetünk. Sport. Így szól a harmadik kérdés Sapkáért. Hányadik téli olimpia zajlik jelenleg Szocsiban? Sikasd a klaviatúrát gyorsan. Google, enter. Mit mond anyadik? Na mi van, nincs bekötve az internet? Vagy még nálatok olyan ma távos? 22. De sajnálj. Jányok. Nem gépez túl gyorsan. Hát csak beütött Szocsi téli olimpia, ott kiadja. Na, no, de hát ez a levéltár, tudod itt. Nem ott lassú a wifi. De miért? Személyes kulcsom. Itt az amerikai írógép, az nem adja ki olyan gyorsan. Ott volt a gép előtted, ahogy hallottuk, ütötted a klaviatúrán. Nem én voltam. Én tartom a telefont, itt nálunk munka megosztás van. Ja, egy tartja a telefont, egy üti, egy olvassa. Aha, értem. Így van, már. Így szép. Van. Ügyesen leosztottátok. Na jó, lányok, bumozatok egyet, hátha. Jó? Jó, bumozunk, de akkor mind a hárman. Na. Gyertek, csajok. Mernek az ajándékcsomagok, tiki-taki. Mi az? Mit kell csinálni? Hogy? 3, 2, 1. Ezt a hite hagyott bummot. Ezt a kis reményvesztett. Nálam nem jelezte. De nem szabad hangoskodni, azért nem kiabálhattunk. Hát, imádtam volna, fölövöltetek egy bum, egy ilyen hatalmas sikítás. Mi összerezzenek a papírok, vagy? Nem sikerült. Nem adott a rohadék semmit. Sajnáljuk. Hát, köszönjük szépen azért a lehetőséget. De azért jó volt, nem? Jó, nagyon szuper volt, igen. Jó munkát nektek, Dori, köszi. Köszönjük, sziasztok. Ciao, hello, sziasztok. Ez volt a hármasugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Szocsi enter, ennyi. Szocsi enter? Szocsi enter. Tényleg? Jó, de nem azt, hogy csak jöttem, mondtuk a Szocsit is, jó. Hát így alakult. Igen. Jól van, 3 perc van pontosan, 9 óra jönnek újra a hírek, aztán itt vagyunk is. 9 óra múlt 10 perccel. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello Jani, hello Feri, hello! Hello! Drága hallgatók, itt vagyunk, újra borul az ég itt Budapesten. Nem túl vidám a helyzet. Jó, most voltunk innen a Lacival ellenőrizni a hőmérsékletet, a következőre jutottunk, jelent. Vége a télnek. Igen. Ennyi volt, tavaly megkaptuk az összes havat, ami eddig esett, az nekünk pont elég jöhet a tavasz. Már ész. Most ne érts félre ide, hogy ellenőriztetek a hőmérsékletet, így Lacival kimentetek, és... Igen, jó idő van. Nálad mondtuk. Mennyire ideg? Nem, azt mondtuk, hogy nem hideg. Meglátod a saját árnyékodat, fölüvöltöttél? Igen, brumogtam egyet, és visszabújtam a lukamba. És most mondtad, hogy jó, akkor vége a télnek. Szóval, igen. Most akkor mi van? Hogy nincs tovább tél, ennyi, elég. Nem. És ráadásul most nem is esik, és egyébként Lőrincen sem esik, mert az előbb értekeztem a családdal, hogy mi a helyzet. Otthon azt mondták, hogy csak szütyörgött, esegetted, de hogy semmi igazán extra nem volt, és most itt az Üllői út környékén sem esik az eső, és ahogy látom, halad a forgalom
az Ülőjúti felüljáró nem, is. Nem, dinamikusan, de halad. Igen. És még egy-két közlekedésünk van. Vas megye és Zala megye a határán, Győrvára is megérkezett a gólya. 4 fokban és szakadó esőben sétálgat a réten. Mondja, hogy gyerekek, valaki nagyon palira vett a földre az órán, gondolja ezt így, nem? Reménytelenül. Ez 4 fok szakadó eső, nem erre indult el, nem erre jött. Hát mondjuk esőben a réten azért talál magának. Igen. Szerintem élelmet. Igen. Komárom-Esztergom megyében Szomor és Bajna között baleset történt, a rendőrség a fél útpályát lezárta, ezt PR-os küldte nekünk. M7-es M0-ás csomópontban érnél Szeged felé trafi van, ezt Gábor küldte, Dabasnál mérnek a közegék, üzente nekünk Viktor, köszönjük szépen. 31-esen heves elején Szürke Oktáviából okuláréznak. LTL üzente. Aztán van egy szomorúbb, motoros gázoltak a Nagykörösén, a nagy kamionos szállító cég előtt, ott is dugó van, Kancsóvári küldte ezt nekünk, köszönjük szépen, és hát nagyjából ezek a legfrissebbek, gyerekek. Amíg a végén megtanulom használni a távcsövet, lehet? Hát nem hiszem. Megpróbálhatod. Ajánld már föl a közjónak. Nem, imádom távcsövet. Szerintem az, a gyereknevelés első pár éve nem arról szól, hogy te kimész az vidáman egy nyári éjszakában, leülsz, és egy... olvasok Beni mesét! Igen, egy forró koktéllal, vagy egy hideg koktéllal, te éppen az eget tanulmányozol. Tehát majd, amikor a gyerek már egy kicsit nagyobb lesz, elkezd leválni, kamaszodik, és ott maradunk Vikivel kettecskén öregkorunkra, akkor szépen kiülünk és bámuljuk az eget. Erre hát nagyon jó lesz. Most még az első pár évben nem nagyon tudsz a kedvenc hobbidnak azért hát így, nem tudom, áldozni, tehát így, aki gyereket nevel, tudja, hogy ezek az idők nem arról szólnak, hogy csak távcsővel az eget bámult. Nyilván fog jönni majd az időszak, amikor el kell kezdenetek majd egy kicsit bújtatni ezt a távcsövet, mert amikor kis kamasz lesz a Benni, és arra döbbentek, amikor kimentek majd így kis talpasporra a kezetekbe, hogy együtt nézzétek rajta keresztül a csillagokat, akkor fogod észrevenni, hogy nincsen benne lencse, mert a Benni kifeszegette belőle, hogy felgyújtsa vele a kukát. Nagyon meg fogom dicsérni. Dicséretes ért a fizikához is. Tudod, és egy gyufával alápörkölni a kukának, azt minden gyerek meg tudja csinálni. Lencsével, forróságot, napfényt összegyűjteni. Igen, az... Öveges professzor is megtapsolna. Az nagyon jó. Nem, célom egyébként tényleg, tehát előbb-utóbb az. Szerintem ez úgy van, hogy ott áldogál, aztán egyszer csak belenézel, meglátod, hogy mit tudsz te azzal látni, és onnantól kezdve szerintem szerelem. Aztán már vannak olyan belenézők, amire fényképezőgépet tudsz szerelni, akkor el lehet kezdeni fotózni az eget. Hoppá. Szóval ott azért vannak. Igen, ráteszed a fényképezőt magára, ugye a kis okuláré részre, és megfotózod vele a mély eget. Az a mély eget. Így hívják, ahol már ugye mindenféle galaxisokat meg nem tudom, mit tudsz vizsgálni. De addig, amíg a hétről létre vannak újabb és újabb csúcspontok az életedben, most minek hagyatkozzál, ez ott lesz tartalékban, akkor, ha majd nem indul új műsorod, vagy ilyesmi. Igen. Most vagy nem mész tájföldre, igen, akkor na. Jön a távcső. Igen. Na gyerekek, akarok valamiről beszélni, mert szerintem joga van tudnia az olvasóknak, hogy hazánk bizonyos szegmensében a bulvárgyártás milyen mélyre süllyedt, és tulajdonképpen hol tart, és hogy készülnek a cikkek, és arról is, hogyha valaki kezébe vesz egy bizonyos magazint, és nem mindegyik heti bulvár vagy heti képes magazinra igaz ez, majd elmondom, hogy melyikre nem, és melyikre igen, hogy tudja, hogy alapjában jöve hogy születnek a hírek, és tulajdonképpen mennyi valóság tartalma lehet egy bizonyos hírnek. Mert mi történik? Az olvasó megfog egy újságot, és szinte még mindig sajnos egyébként kéztényként kezeli azt, amit például egy heti képes bulvár magazinban olvas, úgy, hogy bele se gondol, hogy ebben valójában mennyi lehet az igazság tartalom. A fejekben még mindig az van, hogy ez benne volt az újságban, akkor biztos az igaz. Ugyan, ugye, hogy ez alapjában így működik, és még mindig sokszor hiszünk ezeknek az orgánumoknak, és nem azt mondom, hogy nem lehet mindegyiknek hinni, de az emberekben nem alakult ki sokaknál egy olyan reflex, hogy megkérdőjelezzék, hogy amit abban olvasnak, az igaz lehet-e. És itt most nem mondjuk egy élet és irodalomról beszélek, hanem egy olyan heti bulvár magazinról, amiről akarok néhány szót mondani. Hetente jelenik meg ez a lap, ez a bizonyos nagyon, nagyon forró, igen, ugye? Igen, a legforróbb. Hát igen, szó szerint igen. Na mindjárt elmondom, hogy hogy zajlik itt a hírgyártás, és hogy készülnek a hírek, csak hogy mindenki aztán helyén tudja kezelni ezt az újságot. Hogy péntek reggel, körülbelül 8 óra 30-kor indult a Viki Bennivel, kis lakásunkból, hogy elmegy az óvodába kalózjelmezekkel, sütivel, mindennel felszerelkezve, hogy elinduljon a farsangra. Ha? Látja, hogy az utca végén egy kicsi smartban egyébként 2 darab nő egy fotós állvánnyal baromira próbál fotókat készíteni arról, hogy ott ő kiáll, teszi be a gyereket, zárja a kaput,
próbál fotózni, egy bokor mögé elbújva. Hívja a sajtósunkat, hogy gyerekek, nézzetek utána, mert itt valaki fotóz minket, és közben egyébként már egy szomszédnő hívja a Vikit, hogy egy szőke zilált nő üvöltözik a kapuajban, és nyomkodja a csengőt. Az utcán, kereszt utcában lakunk, 10 házba 2 darab elmeháborodott, zavarodott fotós elkezdett becsöngetni, amikor a Viki már elhagyta a helyszínt, addig természetesen nem merték megcsinálni, hogy mondják el az igazat arról, hogy a Viki egyébként már nem itt lakik, hogy ők pontosan tudják, hogy mi az igazság. Az ifjúsági magazintól jöttek, meg valami neon.hu-tól, és pontosan tudják, hogy a Viki nem itt lakik, és mondják el az igazat. Nem volt szerencsék, mert hogy mi a szomszédokkal nagyon jóba vagyunk, az összes szomszédunk, aki személyes barátunk, és átjárnak, és összejárunk, kegyetlenül elzavarták őket. 10 helyre csöngettek be, mind a 10 szomszéd elmondta egyébként, hogy ez nem igaz, mind a 10 szomszéd elmondta, hogy menjenek innen, és egyébként is mit képzelnek, randalíroztak az utcába, becsöngettek mindenhova, és amikor mind a 10 szomszéd elmondta, hogy hát egyrészt kikérik maguknak, hogy becsöngessenek és zaklassák őket, kettő a Viki egyébként itt lakik, és egyébként semmi közük hozzá, akkor azt mondták, hogy mondjanak valami olyat, amit meg tudnak írni, mert hogy ezt nem tudják megírni, és ők addig innen egyébként el nem mennek, amíg valakinek nem tudják a szájába adni azt a mondatot, hogy már pedig a Viki elköltözött, mert hogy nekik egyébként biztos forrásuk van, és a főszerkesztő küldte ki őket. Az egyik szomszéd elmondta nekünk, hogy. Biztos forrásuk van, igen, és az egyik főszerkesztő elküldte őket, hogy tudjanak meg, és addig nem jöhetnek haza. És mondták mindezt úgy, hogy ők látták a Vikit egyébként. Látták kiállni, igen, és azt mondták, hogy nekik ez nem jó. Nekik ez nem jó, ezt nem tudják megírni. Nekik egy olyan fotó kell, ahol én jövök haza egyedül, mert az alátámasztja egyébként, hogy a Viki elköltözött. Hogy ilyen mélységes mélyre süllyedt már a bulvár újságírás. Kijött a polgárőr, aki az utcánkban lakik, megfogott egy kiló hamut, és szépen megfogta, és bevágta a kukájába. A nő iszonyatosan hamus lett. A kocsiba? Nem, bevágta a kukába, elzavart őket, nem ment el, megfogta, bevágta a hamut a kukába, az egész telibe verte az egyik fotóst, mondta, hogy takarodjanak el innen, végig csöngettek mindenhova, és azt mondták, hogy nem mennek el, amíg valaki nekik egy olyan mondatot nem mond, ami az ő igazukat állítja. Elmondták, hogy nem kíváncsiak arra, hogy a Viki elment egyébként az óvodába, mert ez nem támasztja alá az ő történetüket, nekik egy olyan fotó kell, ahol mondjuk én egyedül vagyok. De hát te szoktál egyedül hazamenni. Igen. Meg elárulom nektek, hogy én is, és a Jani is. Várjál. Tehát, hogy nem jó a fotó, érted? Hogy azt nem értem, hogy ennyire hülyék? Tehát egy-két dolgot tud lefotózni. Azt, hogy Viki a Bennyvel együtt elindul otthonról, ez neki nem bizonyíték, és azt lefotózza, hogy te egyedül hazamész. Az mire bizonyíték? Igen. Hát a gyerek óvodában van, te délre hazaérsz, miért nem mehetné haza egyedül? Igen, az óvodába mentek oda a Vikihez, az óvodába, gondold el, hogy ebbe tényleg kicsit mindenki belegondol, hogy tavaly egyébként elmentek az óvodába is. A fotósok és az óvónők hívtak minket, hogy fotósok orálkodnak az óvod előtt. Az óvodába ment oda X szülő a Vikihez, hogy mi ez a cirkusz az utcában egyébként, és hogy abszolút mellettünk vannak, és hogy kikérik maguknak, és hogy mennyire gennyes ez a labda tényleg. És azt mondták, amikor becsöngettek, hogy mondja már el, egy szomszéddal, akivel konkrétan összejárok teniszezni, meg együtt utazunk el most éppen, hogy mondja már azt, hogy elváltunk, mert akkor nekik megvan az egy mondat, és akkor elmennek. Tudják, hogy nem, ők is tudják, hogy ez hazugság, de mondja el ő, hogy tudja, hogy a Viki elköltözött, és már is itt csinálnak, és abban a pillanatban elmennek. Tehát ilyen szinten járatják le saját magukat egyébként, nyilván nem merik fölvállalni, hogy honnan vannak, és azt mondják, hogy ők a ifjúsági magazint mondtak, meg neon.hu-t mondtak, tehát nem mondták el nyilván, hogy honnan vannak, de amikor ugye megnéztük, hogy egy Smarttal vannak, és kiderült, hogy kinek a fotósa, akkor egyértelmű, hogy melyik magazintól vannak, teljesen egyértelmű. Ahol egyébként a sajtóson beszéltek, és kiderült, hogy értekeznek arról, hogy most sütörtökön milyen cikket jelentsenek meg. Mindezt egyébként személyes bosszútól vezérelve, és ebben ez a legmegdöbbentőbb, hogy idáig jutott ez a magazin, hogy személyes bosszútól vezérelve azért, mert én nem nyilatkozom nekik, nem ártok nekik, nem foglalkozom velük. Egész egyszerűen azt a döntést hoztam, hogy én ennek a magazinnak egyébként szerintem érthető okokból nem nyilatkozom. Köszönöm ezek szépen, nyilatkozom a sztorinak, mert nagyon korrektek, nyilatkozom a Bestnek, mert nagyon-nagyon korrektek, az Omolnár kiválóan űzi ezt a szakmát, korrekt,
ha valakinek tudom tanácsolni, hogy melyik lapot ne vegye, akkor tudja, és ha valakinek tudom tanácsolni, hogy melyik lapot vegye, akkor az a story, meg az a best, mert abban vannak olyan cikkek, amik egyébként korrektek. Ez a durva, és ennek a lapnak nagyon szívesen fogok nyilatkozni, még a magánéletemről is, ami egyébként jövő héten meg is jelenik. Nekik igen, nekik viszont nem. Érted, hogy hol tartunk? Ez a dolog, mert ha még te egyedülálló lennél, akkor is. Ha egy pár kapcsolatban él, akkor is. De ti szülők vagytok, van egy gyermeketek, aki egy olyan óvodába jár, ahova más szülők is viszik. Így van. Amikor már a gyereket se kimélik. Érted? Igen. Odáig jutottunk, hogy a gyereket se kimélik. És az óvónők a pénteken levonultak, bezárták az óvodát, hogy ide nem teheti be, olyan egységesen zár össze ilyenkor a szülő, az óvónő, mindenki, tehát hihetetlen, hogy mennyire jól működik ez. Lezáratták az óvodát, és kijártak az óvónők felváltva egyébként figyelni, hogy ólálkodik-e fotós, mert nekik az is egy jó kép, ha mondjuk én egyedül megyek el a Beni farsangjára, és abban a pillanatban meg tudják írni, hogy Balázs a farsangra is egyedül érkezett. Mit gondol az olvasó? Hát nézd, tényleg egyedül érkezett. Hát akkor ezeknél tényleg, hát tényleg van. Csak azt jó. Nem gondolja, hogy a Viki éppen bent van, azt nem gondolja, hogy a Viki viszi be az óvodába, én hozom el az óvodából, neki kell egy kép. 3-4 órán keresztül ment a landalírozás az utcánba, képzeljétek, hogy hova jutottunk. Érted? 3-4 órán keresztül, aztán fogták, összepakolták magukat, amikor már a polgárőr mondta, hogy most vagy abba hagyják, vagy rendőrt hívünk, akkor elment. Mindenki gondoljon bele, hogy milyen, amikor már a gyerekével, vagy a saját gyerekeddel ezt egyébként megcsinálják. Már értjük, hogy közszereplő vagy, csak ez viszont már nem az. Gátlástalanok, bosszúállóak, se felnőtre, se családra, se gyerekre, senkire nincsenek tekintettel. Te, mint szülő, egyébként próbálod védeni a saját gyerekedet, próbálod nem minden címlapra föltenni, mert azt gondolod, hogy egyébként normális életet akarod, hogy éljen, és nem abból fogsz te magadnak cikket csinálni, hogy a gyereket mutogatod. Semmi baj azzal, ha valaki megmutatja. A szülő saját döntése. Mi úgy döntöttünk, hogy totálisan természetesen neveljük a Benit, semmiféle fotót nem engedünk róla. Volt egy, mikor egy éves, köszönjük szépen, nem. Nem is tehetik be kitakart arccal, de én kitakart arccal se akarom a gyerekemet látni az újságban. És személyes bosszútól vezérelve, csak azért egyébként, mert te meg tudod azt tenni, hogy te nem nyilatkozol ennek az újságnak, egy olyan forrásra hagyatkozva, hivatkozva, ami nyilván nonsense, mert azt találnak ki, amit akarnak. Ti pontosan tudjátok, hogy mi az igazság, mert itt van a Viki, két naponta együtt vagyunk, pénteken készülünk elutazni másfél hétre együtt, hogy készül. És hogy mi van valójában emögött. Nem? Hogy ez szerintem jó az olvasóknak is tudni, hogy milyen mélyre süllyed, és hogy hol tartunk. És egyébként hogyha nem tudnák azt, hogy adott esetben veled megégethetik magukat, mert már volt rá, ugye múltban precedens, hogy ilyen hasonló okokból kifolyólag te már pereltél. Tök azt mindegy, be van kalkulálva a költségvetésbe. De nem ezt akarom mondani, azt akarom mondani, hogy ha ők nem tartanának ettől a dologtól, akkor valószínűleg nem is mentek volna, hanem csak egyszerűen megírták volna azt, amit már számtalan szóra írtak, hogy a család egyik ismerősétől, egy munkatárstól, stb. Származik az információ, akinek a védelmében nem nevezik meg az illetőt, vagy munkatársunktól. Aha. Mert hogy ez az eszköz mindig ott van a kézben, hogy gyakorlatilag úgy állíthatnak valótlanságot, hogy valaki hivatkozik, aki nem létezik. Olyan, de úgyse tudnak, tehát ha te híreztelsz valamit, vagy terjesztesz, akkor a polgári törvényként azért is megfogy. Tehát, hogy te forrásra hivatkozva nem tudsz, mert abban a pillanatban, hogy te valamilyen valótlan terjesztesz, adsz tovább, híreztesz, az ugyanúgy bünteti a PTK. Ennél sokkal durvábbat mondok, bele van kalkulálva a PER. Tehát van egy adott költségvetés, és benne van mindegy. A lapeladás számít abban a pillanatban, hogy utána én megnyerem a PER-t, mert egyébként sorra nyerem a PER-eket. Tehát, hogy nekem ezzel nincs bajom, könyörtelenül beperelek mindenkit, aki ilyet állít, és meg is nyerem egyébként, az utóbbi 3 éve 3 győztes perem volt, bele van kalkulálva. Tehát, hogy ők úgy számolnak vele, hogy bejön a lapeladásból X, de közben van 2 polgári peres eljárású, akkor az bele van. Még 2 hirdetést úgy is el tudsz adni, mert igen, jó igen. Ment a lap, megvan belőle a lóvé. Ami nagyobb kérdés inkább, hogy az a 2 szemérmetlen hülye, aki odaállt, érted, az az SMS. Beszéltünk fotósokkal egyébként, hétvégén azt mondták, hogy ez már nekik is a legalja. Tehát Súnyi Csabával beszélgettünk, hogy ő elmondta, hogy tehát ezt már azért fotósnak se kell elvállalni. Tehát aki ebbe belemegy, hogy tudja, hogy hazugságra megy ki, tudja, hogy becsönget, tudja, hogy randalírozik, de megcsinálja csak azért, mert egyébként kutyák módjára kiküldik őket, és 6000 forintért ezt képes megcsinálni. Tehát erre azért van olyan fotós, aki azt mondja, hogy köszönöm szépen, ez már a legalja. És ott voltak egy órát, akkor rájöttek, hogy én nem mentem addig haza, nem tudták megcsinálni azt a bizonyos képet, ugye, hogy én még egyedül, csak egy kép, hogy egyedül állok be, egyedül jövök ki, és akkor elmentek. És visszajöttek a hétvégén, vagy nem jöttek vissza, nem tudom. Csak így higgyétek el majd, hogyha valami megjelenik ebben az újságban, hogy körülbelül mennyi a valóság tartalma. Na, mondjuk én eddig se hittem el semmit, ami abban megjelenik. Hát jó, csak nem te vagy az átlagolva.
olvasó, és amit a Balázs az elején elmondott, hogy újság megírta, akkor legalább egy kicsit így elgondolkozol, hogy a fejedben valahol megbújik, hogy nézd meg, tényleg egyedül ment haza. Hát tényleg egyedül, mert minden nap hazamegy, néha megintre. Egyedül, néha meg a családjával egyetemben, mert hogyha a családnak más dolga van, érted, akkor egyedül fogsz hazamenni. Szóval azért az a legalja tényleg, ahová eljutott ez a két nő, hogy mondjuk 6000 forint. Meg nem, hát igen, csak, minden, nem igen és gondolj bele, hogyha ezt bármeddig elmennek igen. Már. És nem azért mondom, hogy én sajnáltassam magam, én pontosan tudom, hogy ennek a munkának van egy ilyen velejárója. Én nem ezért akarok itt részvételt kapni, meg sajnálkozni, nem erről van szó. Azért beszélek erről, hogyha valaki kezébe veszi majd az ilyen típusú újságokat, akkor tudja, vagy gondolja át, hogy ezek a cikkek valójában sokszor hogy készülnek, nyilván nem minden esetben, nyilván nem mindenkinél, és sokszor valójában mennyi lehet ennek a valóság alapja. És emögé ugye az olvasó nem lát be, de talán ha erről beszélünk, és a saját példában keresztül elmondom, hogy tényleg senkire, gyerekre, felnőttre, óvodára, senkire nincsenek tekintettel. Tehát ha lehetett volna, bementek volna az óvodába. Egy pillanatokon belül letolnak mindenkit, hogy tudja az olvasó. És igenis joguk van tudni, és ez az én életemen keresztül, aki nagyon szívesen beszélek erről. Hát és ezzel a munkával idézőjelben ők azért hasznot, profitot termelnek. Tehát gyakorlatilag ők abból élnek, írd és mond, hogy adott esetben ők becsületet sértenek, hogy valótlanságokat állítanak, hogy kárt okoznak neked. És ebből van a profitjuk. Ezzel maguknak nagyobb kárt okoznak, azt gondolom. Tehát aki ilyen szinten járatja le magát, és ezt én elmondom, hogy ekkora nyilvánosság előtt ezzel maguknak okoznak kárt. Szerintem ezzel nekem nem tudnak, az utcában mindenki szeret, az utcában mindenki jóba vagyunk, az utcában mindenki tudja, hogy ez nyilvánvaló hazugság, nyilván mindenki tudja, hogy a Viki nem költözött el. Abba kell ilyenkor belegondolni, hogy ki mit tenne, tudod? Tehát, hogy mit csinálnám, amikor már a saját életedbe ilyen szinten másznak bele, vagy gondolj be, hogy a saját gyerekeddel mondjuk ezt csinálják, vagy ott várnak a házad előtt. Tehát ebben az a kemény. Egy hülye legyen, aki... Vagy hogy az anyák gondoljanak bele, hogy a gyereküket hogy védték volna, ha mondjuk, ugye? Szóval, amikor a gyerekeddel állsz ott, és jössz ki az óvodából, és ilyen anyatigris módjára próbálod megvédeni a két elvetemült idiótától, aki egyébként bárkit félrelökve gátlástalanul lefotózza a gyereket, csak azért, hogy legyen egy olyan, hogy Viki egyedül jött az óvodába a gyerekkel. Már itt sem látják Balást. Már az óvodába se jár a gyerekért, mert egyébként még be is írják képaláírásnak. Tudod, hogy hova süllyedtünk? Érted? Nyilván minden anya egyébként anyatigrisként védeni a gyereket, és kaparná ki a fotósnak a szemét, aki ilyet mer állítani, nem? Meg egy hülye legyen, aki mondjuk a Beninek azt mondja, érted, benne az óvodában. Már úgy, hogy mondjuk egy szülő mondta a gyerekeknek, hogy aki visszavág ezzel a Beninek, egy akármilyen helyzetben, gyerekekről van szó, hogy neked, anyukádék neked már nem is élnek együtt. Hát szerencsétlen gyerek az hogy dolgozza föl, mikor látja, hogy de igen, együtt élnek, miért mondja neki azt valaki, hogy nem? Hogy ő nem, már nem abban a családban élek, mi van? Érted? Tehát, hogy itt azért a gyereket is nézni kéne annak a szerencsétlen két hülyének. Nem nézik, persze. Figyelj, én ezért mondom, hogy lehet válogatni heti szinten is, és eldöntheti az olvasó, hogy melyiket választja. Az Molnárék ebből a szempontból 100 000 összehasonlíthatatlanul korrektebbek, és nem véletlenül piacvezetők. Tudod? Tehát, hogy egy lap azért tud piacvezető lenni, egy másik lap meg nagyon csúnyán lemaradni egyébként, ugye ez a bizonyos Forró magazin, mert így dolgoznak. És ezért tartanak ott az Molnárék, ahol egyébként tartanak. És messze a legkorrektebbek. Most heti női magazinokról nem beszélek, ezen három lapról, a Sztoriról, a Bestről, és erről nem is mondom ki a nevüket, mert igazából említésre sem méltó, hogy mindenki tudja, hogy melyik ez a Forró magazin, hogy ezért piacvezetők, és ezért döntök én is, hogy igen, nekik nyilatkozom, mert korrektek, és nem véletlen adnak el ők ennyit, a másik lap meg ennyit, és ezentúl is csak nekik is, aki ilyet olvas egyébként a Story Best gyerekek, teljesen egyértelműen, mert a legkorrektebbek, sőt, nem a legkorrektebbek, messze a legkorrektebbek. Úgyhogy, na hát ennyit akartam mondani erről, itt tartunk. És akkor ne üsd meg, én megütném. Igen. Nem? Igen. A legszívesebb oda menni. És arról már nem beszélve egyébként, hogy a... Igen. Na mindegy, jó, nem, az nekik nagyon jó tudod, tehát hogyha oda megyek és elkezdek mondjuk verekedni a fotóssal. Mert akkor már van igazi sztori. Akkor már van igazi sztori, tudod? Igazi tehát így, hogy a Vikit látták kiállni, így, hogy hazamentem, mosolyogtam, egyébként mosolyogtam volna velük, rohadt nehéz megállni, de hogy nyilván semmit nem. Hello, srácok, igen, most ment, semmi. Ha te nekik támadsz, ha te agresszív vagy, ha te elkezdesz verekedni, már összetörted a fotós, már van, ugye már azért verekedsz, mert van mit féltened, már baj van a füled mögött, érted? Tehát abban a pillanatban ez nekik a legnagyobb sztori, és úgy mennek be a szerkesztő be, hogy hát akkor, jaj de jó, megvan a sztori, a Balázs nekünk hát neki állt verekedni. Így, hogy a Viki egyébként farsagra indult a gyereke, így nem tudtak mit csinálni. Igaz. Úgyhogy gyerekek, ennyit erről. Na, ezt mindenféleképpen el akartam mondani. Mondtad, hogy paranormális dolgok történnek veled közben? Velem ilyen paranormális dolgok történnek, hogy két elmeháborodott csönget az utcába. Ennél paranormálisabb nincsen? Az ennyi mennél sokkal komolyabb. Nem dobhatja be most. Ezek után.
ez az életek egy másik szegmense. Van annyi időnk, hogy belekezdjük? Hogyne, persze. Na most így nehéz erre lapot dobni, mondjuk. Nem kell überelni, ezt mindenféleképpen el akartam lehet. Igen. Mi történt? UFO-t láttál? Nem, de a két nő az utcánkban állt, és arra próbáltam meg rávenni, amikor jöttem hazafelé az 50-es villamossal, hogy vajon be, hogy a Vikivel már nem vagytok együtt. Nem, hogy te vagy már együtt a Vikivel, igen. Mert az dupla hír. Igen, jól csináljátok, utána az a piacról. Jól csináljátok, mert minden másik reggel itt van, de nem vettem észre, hogy... Igaz? Na, hogy mi történt? Készítettek el, mi történt? Egyik este, tehát szokásos mindig ugyanúgy, hogy végzem általában a tevékenységeimet, este lefekvés előtt megnézegetem, minden be van zárva, minden el van zárva, hűtő be van csukva, nem fog leereszteni, ablak be van csak zárva. Csak a szokásos jó, kis esti szeánszok. Persze, csak ugye, Jani, de ez nem több egy óránál. Jani a kényszeres, nem, hát ez másfél. Nem szokott annyi lenni, 50-55 perc. Állok a tűzhely előtt, és éppen ott csekkolom, hogy el van-e minden rendesen zárva. Én kicsit ilyen, tényleg ilyen paranoiás vagyok bizonyos tekintetben. És egyszer csak megszólal mögöttem egy hang. Kisfiam. És abban a pillanatban összecsináltam magam. Ne. Tehát, hogy annyira... De hűtő előtt álltál? Hát nem a hűtő előtt, a tűzhely előtt álltam, és egyszer csak a hátam mögött megszólalt tisztán és érthetően az, hogy kisfiam. És ki volt a hanggazdája? Hát képzeljétek el, basszus, véletlenül valaki beállította az ébresztőt a mögöttem lévő kis szekrényen lévő magnón. És azt hittem, hogy összefosom magam. Bele volt készítve egy Marót Viki lemez, ami egészen konkrétan úgy kezdődik, hogy mondom nektek, kisfiam, te már egy vidám, boldogabb világban fogsz élni. Atya Isten. Abban a pillanatban komolyan mondom, hogy majdnem becsorgattam. Elképesztő durva élmény volt. Az történt ugyanis, hogy kölcsönadtuk a maglót valakinek, az egyik rokonunk, és valószínűleg ők össze-vissza nyomkodták, vagy nem össze-vissza, lehet, hogy így állította be magának, és be volt állítva pontosan, ráadásul éjfélre. Jézus Mária! Az ébresztő, a CD benne volt a lejátszóba, elindult, és akkor hallottam egy ilyen kis... Utána nyilván beazonosítottam, és így kisfiam. Nem tojtad össze magad? Dehogy nem. Iszony. Biztos, hogy fölüvöltöttem volna. Annyira durva volt, és ráadásul, utána később beszélgetünk Monival erről, ő hisz abban egyébként, hogy lehet komolytalanan gondolni, vagy lehet rá bármit mondani ezzel a kapcsolatban, de már néhányszor beigazolódtak ezek a dolgok, hogy adott esetben így tudnak, tehát hogy üzennek nekünk időnként így a gépek vagy a gépeken keresztül. És nekem persze rögtön beugrott a Frequency című film. Igen, amikor a rádión keresztül üzenget. Amikor apa, fia. Az apa meg a fia kapcsolatot teremtenek egymással, de ez annyira súlyos volt, utána nem tudtam elaludni, komolyan mondom, egy óráig. De nem lehet, hogy a Viki akar kicsinálni ezzel, hogy most már lesznek olyan, vagy Viki, bocsánat. A Viki már most is itt is, a Viki, már mindenhol a Viki. Csak a Viki. Most már tényleg mondjátok, el van köztetek valami. De azért, hogy el ne áruld, érted a kapcsolatotokat. Figyelj, én tudom, az a hidegveríték egyszerre, a lábad egy pillanatra remeg, így megfordulsz, a füledben hallod a szíved dobogását. Nagyon durva. És így, tehát így annyira beüt, hogy nem le kell ülnöd. Lábbe remeg, hogy hívják, szakad rólad a víz, iszonyat szívdobogás, és utána, és hirtelen néhány másodpercig nem tudod, hogy hova tedd a dolgot, nem mersz megfordulni. Tehát, hogy az egész nem fordultál meg? Ezért tudod így eltosni, és ráadásul engem a szüleim hívnak csak, vagy hívtak kisfiamnak. És én, Jézus Isten. Marót Viki mondta ezt? Nem, így kezdődik gyakorlatilag a lemez, hogy kisfiam, te már egy vidám, boldogabb világban fogsz élni. És akkor így elkezdődik az album. És nagyon szeretjük ezt a lemez, hogy nagyon sokat hallgatunk, meg hallgatjuk, de hát nyilván abban a pillanatban nem állt össze így a sztori. Atya Isten. Majdnem berosáltam. Atya Isten. Azt mondja, hátra szóltál, igen, megnézem még egyszer, hogy el van-e zárva. Tudom, anya, tudom. És te, mint nagy horrorrajongó, visszafordultam, és ott állt volna egy kislány, egy ilyen kis fekete szemfestékkel, ami így folyik le az arcán egy Halloween-ben, nem? Azért az... Hát igen. Én nem tudom, hogy mernek brazil tévékben, vagy nem tudom, ilyen típusú átvéréseket csinálni, amik erre alapoznak. Tehát, hogy vannak ilyen nagyon durvák. Vannak ilyen nagyon durvák. Az egyik legkeményebb, amit láttam, az ugye arról szólt, talán erről már beszéltünk, hogy egy brazil hihetetlenül vallásosak, meg hihetetlenül félnek a földön túli, meg az okkult dolgoktól, egy lift elindul fölfelé. Elmegy az áram a liftben, látod, hogy egy nagy darab nő áll bent. És vagy úgy csinálták meg a liftet, hogy amikor elmegy az áram, akkor egy kicsi ajtón keresztül bemászik egy lány a liftbe, még sötét van, visszateszi a kis ajtót, ami keresztül bemászott, fölegyenesedik, és ilyen, hát egy halott kislánynak van maszkírozva, és így áll.
visszajön a lámpa a liftbe, ugye elindul újra a lift, a nő balra néz, és ott áll a kislány a liftbe. Iszonyat durva. Áll a liftbe, és egyszer csak és csinál egy ilyet. És utána megint elmegy az áram, és eltűnik a kislány. Megint elmegy az áram, és eltűnik a kislány, és a nők sírva térdre esve imádkoznak, és könyörögnek ütve az ajtót, hogy engedjék ki őket. Utána nem tudsz őszintén örülni az üvegpesgőnek. Igen, hogy milyen jó. Utána megjelentem volna, vagy mint a Jáksó régen, egy nagy parókában egy üvegpesgővel, hogy azért, tehát ez az ember kísérlet. És akkor mi volt, leültél, vagy így kicsit így ne, hát megremegtél? Nyilván utána összeállt a sztori, csak hát elképzelhető, hogy aztán másnapon kivettem be természetesen a lemezőt, kiúztam, igen, nem találtam meg a kézikönyvet, nem tudom, hogy hogy tudom lelőni róla. Összetojnám magam. Hú, nagyon veszélyes volt. És akkor most minden évfélkor lesz valami rövid részlet? Nem, most évfél, hogy igyekszem ágyba kerülni, és elbújok a takaróval. Hát most a jófeje Móni fölmond valamit, hogy Jani a gáz. Beáll mögéd évfélkor, és elindítja, tudod? El van zárva. Biztos. Megügy már le. Atyaisten. Atyaisten. Azt írva, Jani, ez abszolút paranormális esemény. Várható volt, hogy beleőszülsz egyszer a horrornézős éjszakára. Ugye? Kire, azt mondja, aki így vágyik a borzongásra, minden azt lehet a legjobban egyébként megijeszteni. Tehát, hogy lehet, hogy más ember erre nem is reagált volna olyan nagyon keményen. Persze, mert így hirtelen ebben a pillanatban összeáll. Ugyanakkor, már ahogy elmondod, azt kemény. Mert néhányszor szóba kerültek hasonló jellegű témák itt a műsorba, akkor is elmondtam, és én most is elmondom azt, hogy én valahol örülnék ennek. Tehát, hogy az ilyen nagyon egyértelmű jelek, amikre már nem tudsz találni semmiféle nyögvenyelős magyarázatot, és azt igazolják, hogy ott van egy másik sík, hogy ott van egy másik dimenzió, hogy ott van a túlvilág, az számomra egy jó dolog lenne. Tehát, hogy megnyugtatóan hatna, meg úgy összeállna egy csomó dolog. Tehát, hogy én örülnék neki, hogyha kiderülne ilyen nyíltan egyértelműen. Tehát nem csak úgy, hogy oké, igyekszem odafigyelni a jelekre, és hogyha felismerem, hogy az egy jel, akkor abból majd, hanem az ilyen nagyon direkt, nagyon egyértelmű formájuk. Ilyen kinyilatkoztatások egy másik dimenzióval. Én annak örülnék. Egy Zilduda a hátsó udvarról. Hát talán annál egy kicsit konkrétan. Igen, az Zilduda. Már nem biztos, hogy az édesapja. Hogy jön ez a Zilduda? Tudod, hányszor hallottam, hogy a Zil, hát nem? Igen. Az ízillezett, igen. Vagy igen, kamasz. Így már nekem jövő. Ez illezett, volt egy jó kis benzíroda. És kimennél is. Ne, jó kis tízéről, mélyről jövök, rákogás a pincéből. Nem, de szerintem valahogy az a durva, hogy ettől valahogy mégis, tehát még azok is, akik nem hisznek benne, egyedül maradsz egy lakásban és elkezdesz hangokat, mégis összetoljod magad. Tehát szerintem azok az emberek, akik a legjobban nem hisznek, vagy abszolút nem hisznek a földön túl, vagy nem gondolják, hogy van, a frász jön rád akkor is, nem? Tehát, hogy van valami... Kis zaj, ha a parkett a recsen egyet éjszaka, igen. Akkor is azt mondod, hogy mi van? Igen, valami ilyen univerzálisan belénkódolt tudat alatti, ami azért így mutatja, hogy így lehet ott valami, hogy van mitől félni, vagy amikor olyan helyzetbe kerülsz, abszolút ateista vagy, nem hiszel, de te ugye ez a zuhanó repülő nincs ateista, vagy valaki beteg lesz, hogy mégis van egy sokkal mélyebb forrás, amihez azért elkezdesz beszélni, imádkozni, bármi, tehát valami belénk van kódolva. Csak kérdés, hogy milyen ki még visszafordultával, és levertél volna egy nagy pofont. Igen, az olyan. Elkezd árnyékboxolni. Vagy olyan kicsi a konyhák, hogy bárki lett volna ott, annak nem kellett volna állni a saroggarnitúrán hozzá. Akkor még jobban befostam volna, mert akkor kb. 20 centivel lett volna magasabb, állni 20-szal, egy méterre. Ez kemény. Na jó van, 3:10, múlt pontosan 5 perccel. Várunk közlekedési híreket, hogy mi a helyzet az utakon, mi pedig jövünk mindjárt a nap legjobb pillanataival. 5 perc pontosan 10 óra. Csabi, hello, jó reggelt. Felületesen hallgattalak most titeket, megmondom a Frankot. Hát köszönjük. De összeraktam egy tök jó történetet. Na. Tehát, hogy a Viki elhagyott téged, és a Jani konyhájában lakik. Igen. És kisfiamnak hívják. És kisfiamnak hívják a Janit. Igen. Tehát Viki Janival csal, őket tudják, és kisfiamozza a Janit. Igen. De ráadásul az is kiderült, hogy ez a Maród Viki, tehát vele éltél eddig. Aha, tettél vele, igen. Te most már ugrás, hogy fotós legyél az ilyen újságoknál. De azért jó ez a sztori, amit elmeséltél, mert innentől kezdve bárki megírhatja ezt. Ez a sztori. Hát nem? Igen. Balázs, Exe, Marót, Viki, Vadon Jani anyukája, új anyukája. Tehát félszettel a történettől, hogy nehogy megírják azt, ami nem történt meg, erre előadsz egy másikat, amit simán bárki megírhat innentől kezdve. Igen, de nem jogos, hogy mondod, igen, ezt el is felejtettem, hogy nem azért beséltem el, hogy ezt most holnap megírják, tehát hogy nem témahiányban szenvedő lapoknak nem akartam újabb témát szolgáltatni, csak elmondani, hogy hova
hova érkezett meg a hazai bulvár újságírás? Egy része nyilván nem mindenki. Add meg a Viki számat, megvigasztalom, jó? Ja, igen. Viszont én fogom megíratni. Ah, igen. Na jó van. Hívjuk a naphallgatóját már is. Nagyon sok SMS kaptunk ma. Ez a líbiai történet azért érdekes volt, nem? Hát én imádtam. Elloptak 66 milliárd dollár. 66 milliárd. Morning show. Az bizony, jó reggelt, hello. Reggelt. De hangot tegyél el, tekerjük fel. Már nem. Jó reggelt. Hello gépész, hello, írtál nekünk SMS-t. Ugye a kisbolygóról is beszélgetünk, majd közeledik egy, hogy fölhívtunk egy csillagász srácot, szimpatikus volt, elmondta, hogy nyilván ebben semmi komoly nincs. Ugye Krisztiánnal beszélgettünk, és az is szóba jött, hogy mit csinálnánk, ha lenne egy pár napunk, egy hetünk, és te írtál nekünk egy SMS-t. Igen. Azt kapnánk, becsapódás T-1 óra, SMS a belügyből. Kettős pont, kisbolygó közeledik, üljön át egy másik kisbolygóra. Vagy üljön át egy másik bolygóra. Szellemes volt, köszönjük szépen, ezzel te vagy a hallgató. Hol hallgatsz minket? Autóból, mindig, minden reggel autóban, amikor jövünk dolgozni, akkor hallgatunk benneteket. És hova mentek helyileg dolgozni? Budapest belváros, 6. kerület. Nem mennek sehova, csak abban van a rádió. Ott van, igen, autóban dolgoztam. Oké, küldjük egy nagyon klassz kis Morning Show-s Klassz FM-es ajándékcsomagot, jó? Nagyon köszönjük, igen, nagyon köszönjük. Köszi, hogy minket hallgatok. Szép napot, ciao. Máskül is vissza. Hello, ciao. Csabikám, jó volt a hétvégéd? Minden oké? Nagyon jó volt. Voltam Davoson egy farsangi bálban. Dolgozgattam. Öt volt mondjuk 500 ember, abból 400 a következő kérdéssel jött oda válba veregetve. Csabikám, remek zenét! Tényleg? Én úgy örülök, hogy ez beépült. Te nyilván kevésbé, de én ezt szeretem, hogy ezt de már úgy várják. Hogy... Ezt még elviselem, de a maradék száz jött, hogy te vagy a szabadság király. Ezt is nektek köszönöm. Mi van? És a maradék pedig azzal ment oda egy ízét, hogy de rohadt jól jelmezed, a bázira költök! Na, de hát akkor már meg is kérdezem, remek zenei lesznek, Csabi? Megint nem a legújabbak közül ajánlok, hanem egy tavaly előtti zenét, méltatlanul keveset beszéltünk róla. Közelünkben osztrákoknál van egy nagyon híres producer, DJ, zeneszerző páros, Clan Carousel néven futnak, és a Will Hurdell álltak össze, aki viszont egy brit szól és jazz énekes, és így közösen készítették el a Sonnentanz. Ja, Sonnentanz! Nyári tánc. Sound on Shining című dalukat. Sonnentanz. Atya Isten. És utána Sonnentanz, utána Karel Gott, és a végén pedig nem. Szerintem sikere lenne a Csabinak. Sonnentanz, igen. De tényleg a cím alapján ne asszociálj. Hallgass meg a dalt, szeretni fogod. De ez tök jó, hogy így nyitunk, így ezekben az irányokban, és valami jó kis szlovén pop is járna már. Alakul, igen. Egy perc, a pontosan 10 óra, Csabi jön a kívánság műsorral 555 55 00, ez a telefonszám, itt tudtok tőle dalt kérni, mi pedig jövünk holnap 6-kor. Szevasztok! Sziasztok! Ciao, ciao.